Na hello! Üdvözlök mindenkit! Grace vagyok az Okami Show-ból, a csillagok királynője. Itt ma mindenki csillagnak érezheti magát, legalábbis bízom benne, hogy így lesz, bár azért határokkal. Üdv a raidereknek is, hello Csuci! Örülök, hogy most itt vagy. Köszi! Már jól indítunk. Már le akarnak itt itatni, igen, van egy reademem is most már. Kezdek olyan lenni, mint a feltörő kezdő streamerek, bár még seggem van a tojásai, ezt hozzá kell tenni. Hát igazából be is töltöttem a háttérbe a játékot, hogy ne szlapuljam nagyon a szót. Ohayou gozaimasu! Tancsonásama! Üdv itt közöttünk! Gyakoroltam! Na! Szóval ott akadtam el. Nem néztem utána direkt, hát rájövök még magamtól, hogy itt tett egy csodálatos képet, ami igazából 4 csempedarab felragasztva egy nem túl elegáns képkeretre, ezt hogyan tudom megoldani. Ugye 3 csempe kell hozzá, eddig van 2. A harmadikat én úgy oldalán meg legszívesebben, hogy valahol, valamelyik szobában, mintha láttam volna egybe egy olyan képet, mint amit van, szerintem az a másik szobában van June-nál. És azt le akarnám amúgy szedni, vagy verni valahogy, tehát nem engedi a játék. Meg van egy olyan érzés, hogy mindkét képnek ennek, meg ami a másik szobában ennek az utánzata, gyakorlatilag annak is fontos szerepe van abban, hogy tovább tudjak jutni. Itt van egy szoba, van camping, pedig jó gusztustalan amúgy a csempe, azt nem mondtam, de lyukas függönyöm is van ennél, mint a hajléktalan szállók is picit jobbak, mert nem értem, hogy találok valami rejtett kompartmentet, az igazság. Jó, hát nem behúzni akart. Várjál, ha behúzom, akkor változik valami? Nem. A csapot gondolom ugyanúgy nem tudom kinyitni, meg nem sok értelmét találja a játék. Még én sem. Megpróbáltam. Kanapé alatt van valami? Nem. Csövet zuhany függ, nekem mondod? Amúgy elég ijesztő. A játék azt úgy vezette fel korábban, hogy valószínű, hogy azon a lyukas függönyen átbámultak valakit. Hát őszintén egyik oldalán sem lennék annak a függőnek, itt meg alapvetően kurva sötét van. Ó, várj, itt találtam valamit, de too dark to see anything inside. Nagyszerű. Sleep would be nice, but it would probably cost me my life. Ebben igazad van, Junpei. Ez volt a legértelmesebb kommentje. Amúgy ez a szitu, hogy szerintem akkor nekem csak több fény kéne, és itt megtalálnám, amit akarok, de hogy nem tudom kinyitni. Mirror on the wall. Who is the fairest of them all? That fooled of course. Be Lotus. Fúj, nem. Crazy hotbed. Guess the stress was just too much for her. Lol. Nem tudom innen lecsorni a lámpát? Nem. Be akarok világítani a szobába, mert hát, ha itt találok valami csempét, ami kell. Júj. Igen, az instant sav. Fúj. Gyűlölöm ezt a ribancot, bocsánat, és vele vagyok.
a Szántával, meg a June-nal. A másik szobában June van, itt meg ez a kettő. Nem akarom, de mivel elbaltáztam szó szerint az első menetet, így kénytelen vagyok velük lenni és kibírni őket. Itt van egy zenedoboz, de azt nem tudom kiszedni. Pedig esküszöm, hogy még az a doboz is érdekesebbnek tűnik, mint a csemperagasztós puzzle. Azt inkább okamira bíznám, meg a nulla művészeti érzékére, bár ezt nem mondjátok el neki, hogy így vélekedek róla. Szeretet van el. Ezt nem tudom összetörni? Nem. Ó, bocsi, félrekattintottam, remélem nem érzékeltetek belőle semmit. Itt a fürdőszoba 2. Nagyon örülök, hogy ilyen szép a csempe, de nem hiszem, hogy tudnék vele bármit is csinálni. Most szóval azt csinálom, hogy mindent is végigjárok, meg végig kattintok. It's a shower head. It feels right too, that probably means no one has used it in a long time. Szöveket csak azért olvasom fel közben, mert ugye amikor ilyen nyomozás van, meg escape room, akkor nem igazán beszél a játék. Szóval izgalmasabbnak találom, hogyha én teszem. Collection of full and partially depleted rolls of toilet paper. Someone was well prepared. Nem tudom, minek ennyi WC papír, de jó. A WC-ben biztos nincs, semmi nincs, de még csak mögötte se a csempéken. Tehát, hogy nem tudom, hogy szégőt kiszedni. Nem. Jó. Amúgy érdekes, hogyha ugye itt nézzük, ez picit olyan volt nekem, mint egy gyertya vagy gyertyatartó. Tényleg amúgy itt nincs valami gyertya. Várjátok ebbe a szoba... Csak egy üveg víz. Nincs itt semmi használható. I think we covered it pretty well. Na jó, hagyjál. Looks like that one was lame enough to get her to blush little. Jaj, fúj, hagyjál békén te is. Bad frame. No, we don't have to worry about falling off. I doesn't turn when I sleep. Jó, erre nem vagyok kíváncsi. She's blushing again. What the hell is she thinking about? Nem is tudom. Ez itt mi? Ez itt mi? Jó. Nothing left in the frame. A lámpát nem tudom ellopni. Legalább ezt a nagyon szép plafont el tudom lopni. Hopi, bocsi. I'm with those I don't like. I swear he's dying because he slept. Exactly. Az igen, figyelsz mindent, jó van, legyen örülök. Nulla alkotó érzéked van, csak mondom, mert hogy szép érzéked az nincs. Ja, a Covid, hát igen, bocsánat, most reagálok utólag. Szóval, Okami, nincs szép érzéked! Nagyon szépen köszönöm, hogy ezt így meghallgattad. Amúgy, hogyha már annyira jó tolvaj vagy, nem akarsz nekem ellopni egy zseblámpát, hogy meghekkeljük a játékot? Picit nehéz lesz a játék, mert ugye itt semmi nincs. És nem tudom, hogy hogyan menjek így tovább. Úgyhogy lehet, hogy sunyiságot fogok csinálni, és kénytelen leszek valami megoldás után nézni. Mert szóval, hogy a fürdőszobákban nagyon semmit nem tudok csinálni. Ebben a szekrényben úgy vannak tartalmas dolgok, de nem tudom őket kipakolni. Amúgy a tetején sincs semmi érdekes. Nem tudok a dolgok alá hajolni, oda nézni. Nincs gyertyánk, azt már elégettük. Van
szép érzékem, és az kínai. Az jó. Az enyém meg magyar. De hogyha éneklek, akkor mondjuk épp angol. Már így arra, hogy van szép érzékedés kínai. Amúgy, hogyha a szép érzéket kínai, akkor az is ugyanilyen cheap, mint az összes Made in China cucc, vagy... Szóval, most csodálkozzatok itt velem a nappaliban egy darabig a csodálatos fabútorok energiáján, amíg gyorsan megnézem itt a háttérbe, hogy mi az, ami esetleg elkerüli a figyelmem. Mert nem jöttem rá sajnos, 2 stream óta sem. Kitöröltem az előzőt, mert ahogy láttam, nem volt semmi kb. Ment, hogy az egyik fodomat, ment, hogy az enyémet, vagy a tiéd, azt mondjuk nem értem okami, de elhiszem neked. I have a sense of beauty, the most beautiful. Na jó van, én inkább azt mondom, hogy the most beautiful. Csak lehalkítottam dolgokat. Ja, kétszer indult, ja, köszi. Igen. Úgy indultunk ma, hogy érted, kb. Ha összesítve nézzük, kb. 20 perce megy a stream. És az van, hogy elment a netem. Azt jól látod, mert elment a netem, és így fogtam a fejemet, hogy bazeg. 2 perccel stream előtt, az úgy nagyon jó. Úgyhogy imádkoztam a csillagokhoz, meg az univerzumhoz, hogy mi lenne, hogyha lenne netem, és visszajött. Megrúgdostam még Hélioszt is, hogy legyen net. Na, szóval az úgy néz ki, hogy 1999 tiles puzzle. Rész! Számomra picit hangos a játék a hangodhoz képest. Ó, tényleg? Na várjál! Nagyon nem tudok úgy... Várjál! Vissza tudok úgy lépni belőle. Akkor csináltam egy friss mentést, és állítok rajta, jó? Nem a játék hangos, hanem te vagy halt. Ja. Többiek is így érzik. Megesik, hogy stream közben történne. Ha megesik, hogy stream közben történne, akkor ezt a oldalt letöltöm én, hogy összevagdossam. Jó, úgy is szólok, hogy hajam van. Amúgy nem értem, mi a izéért vagyok halk, azt viszont akkor más megoldást igényel, addig nem biztos, hogy pont látni fogjátok most a... Ja jó, hál' Istennek nem látjátok itt háttérbe a dolgokat, aminek én őszintén örülök. Nyitok egy hangbeállítást és nézem. A viccem úgy, hogy maga a mikrofonom OBS-en belül az a maxon van, megnézem gépen is, hangbeállításoknál. Jaj, csak próbál közben nem megfulladni. A vicc, hogy 90-esen van a bemeneti hangerő. Na. Kérdés többiekhez is. Okami, Tancsona, és még aki esetleg érzi a erőt. Halk vagyok, vagy amúgy tisztán hallható? Mert akkor emelek most így a hangerőn, de ha nem kell, akkor nem feltétlen. Amúgy próbálom itt a mikrofont is a számhoz rakni, mondjuk már szó szerint eszem kb. De hogyha arról van szó, hogy nagyon halk, akkor megpróbálok rá kakaót adni. Nem tudom egyébként, hogy miért halk.
de nagyon, nagyon megőrít. Várjál, megpróbálom visszanézni Twitch-en, mobilról amúgy. Csinálok egy ilyen éles tesztet. Arra vagyok kíváncsi, hogy tényleg halk vagyok. És amúgy talán némileg. Értelek. Csak azért nem tudom. Inkább túl gondolom, meg kimaxolom, amit lehet, tudod, mint hogy nem. Gyere csúszka, mi leszünk a team túl gondolósok. Amúgy? Ez egy elég jó dolog. És mellesleg nem tudom, most azt még megcsinálom, hogy még emeltem picit a mikrofon hangerején. Ha még így is halk lennék, akkor sikoltassatok. Lol, mi vagyok én hák? Én káromkodját? Persze, majd káromkodok. Nem fogok káromkodni. Baszd meg. Nagyon rossz vagy. Bokán foglak rúgni. A mikrofonbeállításokat nyitva hagyom, hogyha úgy van. Visszatérek a játékba, esküszöm, hogy ne csak a menüt nézzétek. Folytatjuk tovább. Viszont még mindig egy kis uno momentó van. Mert azt mondja, hogy oké, hogy a szobákig eljutok. Jó, megbaszom. Nagyon-nagyon szívesen megbaszom. Így van, szeretet van. Én is szeretlek el. Azt tudod. Mindenkit is szeretek, de Okamit azt nagyon. Ő a kis majom a csapatban. Ő a mi közös majmunk a Szeggal. Tile szandja. Most azt próbálom megnézni, mi az, amit folyamatosan benézek. Hát figyelj! Azóta vagy kicsi, hogy te vagy a vízipocok. De azt tudod. Tudom, hogy tudod. Jól van, vízipocok. Maradjál csak csendben ott a sarokban. Szia, Amcsi! Most már jobb a hang? Egy picivel? Ó, már látom, hogy hol néztem be. Ó, Istenem! Ez egyébként tetszik, de esküszöm. Szóval, itt van ez a fürdőszoba. Ugyanabban a szobában vagyunk, ahol Santa meg Lotus van. Na, örülök, köszi. Drága vagy. Hívjad Bópit is nyugodtan. Legalább látja, hogy ezt néztem be. Az in there's a hole in the curtain. If I look at it from a ways back, I can see a single tile. All right, from here I can see what tile it is. Looks like it's fifth from the top and third from the right.
mondja, fifth from the top. Okay. Ő itt. Wild dial. Let's have a closer look. Ebben egyetértünk. That thing is not budging. Tile van. Várjál csak, egy, kettő, velem még 5. Na. Nem tudom kiszedni. Nem, már nincs olyan eszközöm. De. Ja, értem, hogy van egy másik. Tényleg a fürdőszobába, hát akkor átjövünk a másik szobába, a másik. Jó, hát nem pont a szobába akartam, bocsika. Lelkes lettem, mert rájöttem, hogy mit kéne csinálnom. Itt. Itt volt elbújtatva ez a szar. I think I can get under this with my nails. Ki hitte volna? Fú. Komolyan mondom. Arra nem gondoltam, hogy még le is kell szakítanom a csempét. Ó. Te akkor már játszottál vele? Nah. There's tile on the frame, so I guess I'm supposed to put tiles in the empty spaces. Alright, I'm gonna give it a shot. Várjál, ez fordítva van szerintem, meg nagyon elrontva. Az valami kutyát kéne, hogy kiadjon. De csak specifikus irányba tudom őket mozgatni. Amúgy szerintem valahogy így lesz a kutya. Hát nem egészen. De kéne fordulni. Ah, igen, így néz ki. Yes, I did it. Rájöttem. Én abban vagyok jó, hogy az ilyen absztrakt mintákat kitaláljam. Összeolvassa az agyam és egy képet formál belőle. Meg amúgy én arról vagyok híres, erről Okami tudna főleg mesélni, meg Maszag, csak Maszag az most mondjuk nincs itt, hogy amikor így mondjuk játszunk, akkor mindenféle ilyen fura pacába, meg én mindenféle logikusnak tűnő mintát látok. Nekem az az egyik járigójám, úgyhogy yeah! És ja, örülök, hogy kétszer végigvitted. Nekem is ez most a második, miután az első, hát végigjátszás nem volt túl jó, mert hogy jó volt, csak elbaltáztam, picit feldaraboltak. Fú, amúgy tényleg nem tudom miért vagyok ilyen halk, de akkor várjál. Amúgy ez is hozzá, hogy szerintem nem beszélek full hangerőn. Az van, hogy meg vagyok fázva némileg. Szóval amúgy visszafogom, de nem értem. Tehát 97-es erősségem van a mikrofon. Amúgy? Jó, amúgy mondasz valamit? Amcsi. Na várjál. Csak pillanat. Épp már akarok fulladni. Száll. Mert hogy köhögök. Figyeljetek. Így?
Hallani még a játékot? Meg engem? Nem hallani most. Nagyszerű. És így. Le is tesztelem. Easy. Szóval elvileg... Aha, ugyanúgy nem hallani. Ja, hülye vagyok, baszki. Na most már viszont hallani a játékot is. Bocsika. Jó van, örülök. Jaj. Na, örülök, kösz. Hát akkor most így marad a beállítás. És olyan örülök, hogy kiraktam a puzzle-t. Tovább tudunk haladni ebből a kabinból, mert amúgy szeretem, de most már picit azért uncsi. Szívesen haladnék tovább. Most amúgy úgy néz ki, ezt annak mutatom, aki esetleg, ja, nem tudom most mutatni, akkor majd később mutatom a flowchartot. Hogy épp melyik ágon vagyok, már hogyha ez valakit így izgat. Annyira szeretem, amikor két agytrészt beszélget. Milyen? Szedjük a falba. Like a hidden safe or something, you know? Anyway, let's take a look. I think there's something inside. Ja igen, itt egy kulcs. Na. Amúgy egész jól néznek ki szerintem a játékban a tárgyak. Meg amúgy a karakterek is egész érdekesek. Nekem inkább angol voice acting-jel van bajom. Lol. Hát figyelj, nem baj, ha elfelejted, annyira nem lényeges info, csak olyan olyan érdekes. Ha a fejformát nézem, akkor ez valami Staffordshire Terrier vagy Pitbull, meg a testalkatot hozzáveszem. Ha eljátszod azok a foltokkal is, hogy esetleg ilyen fekete-fehér kutya, akkor meg nekem picit ilyen border collie vibe-ja van. Na, tessék, velem lehet beszélni ilyenek. I think I've seen this picture before. Where? In a book. There's a British biochemist named Sheldrake. He has a rather interesting theory. I saw this picture in his book. What's this interesting theory? Morphogenetic fields, which relies on the theory of morphic resonance. Man, I can't deal with this. Just listening to you talk about it is giving me a headache. Hát mondjuk neked nem nehéz fejfejest okozni, aranyom. It's not a difficult concept to grasp. In essence, he states that the shape of living organisms and their behavioral patterns are transmitted through a field not visible to the eye. What part of that isn't difficult, exactly? All right, how about this? Theory of the telepathic mechanism. Ez még bonyolultabb, te olyan vagy, mint a matek tanárom. Elmagyarázol valamit háromféleképpen, és ugyanúgy nem értem. Telepathy? Yes, telepathy. Telepátia. Well, perhaps not exactly telepathy, but it's close enough for a simple approximation. Azt áruljátok el nekem, hogy jön a telepátia egy ilyen okádék festményhez. Az olyan, hogy egy 3 éves csinált volna, vagy csak mint én, amikor ráöntöm valamire random a festéket. Szóval, hogy ilyen Picasso artokra azt mondani, hogy telepátia, azzal egy összefüggésbe hozni, elég abszurd.
you serious? Telepathy? Who do you think we are? Kids from the 70s? I can't believe someone would actually do serious research on something like that. Yes, I agree. I read the book, but I can hardly say I understood it. I'm in no position to defend or condemn anything it said. It was probably just someone latching onto a statistical outlier from some study and turning it into a ridiculous theory. There's no scientific merit to any of it, I'm sure. But even so, Anyway, I saw a picture like that one in his book. Örülök ennek a story time-nak. Hey, what do you think this picture looks like? What do you mean? Isn't it just like abstract or something like that? It's just black and white scribbles. There's no meaning there. That's it. What about you, Junpei? Does it look like anything to you? I guess it looks like... Lol. A funyarinpa, azt tudni akarom vajon, hogy mi? Amúgy koinak nem mondanám, az biztos, hogy a koi pontyot valahogy nem így képzelem el. De azért tetszenek a lehetőségek, de nem. Dog. Maybe a dog. No, see, you got the head here, and then these are the front paws, and then these are the back paws. Szóval, hogy Junpei szerint ez a feje, két melső láb, két hátsó láb, és amúgy szerintem igaza van. Kutya az picit púposítja a hátát, vagy épp végzi a nagy dolgát, és pont így takarásban van a farkincája. Ez meg valami hegyvidék lehet, vagy valami rögös táj, valami mező talán. Én ezt látom még bele. Ó, hoppika. Ez végül is valami francia bulldog. Lol, ok. Oh, I see it. I guess you've got a point. How did you know? You're right. I didn't think you would have been able to guess that. Na, hát én mestertalálgató vagyok, aranyom. A találgatásról van szó, rám számíthatsz. So, now we know what it's a picture of, but I don't see how that helps us. Az segíthet, hogyha megszabadulunk ettől a némbertől, aki előttem van. A TV show from Great Britain did an experiment once. They took two similar pictures. Both of them were difficult to identify initially, but once you figured out the answer, you couldn't see it as anything else. These two pictures. Amúgy távolra jobban látszik, hogy ez milyen kutya akar lenni, és nem rossz. The first was a woman wearing a hat. The other one, well, to make it easier, let's just say it was this picture of a dog. So, their experiment. First, they sent the picture to other parts of the world, outside the reach of British airwaves. To Ireland, the US, Africa, Europe, etc. Azt mondja, the painter wants to end his pain by highlighting the grey parts. No, not. The painter was just drunk. He drank 4 bottles of beer. Just drunk it. Just drunk is not art. Do you not know about the drunk karate master? I think that's kind of a form of art, if you know what I mean. Then, in each country, they gathered a number of test subjects, roughly 1,000 people. They were shown the two pictures and asked, what does this picture look like to you? The results weren't really interesting on their own. 9.2% of the people saw the lady in the lady picture. 3.9% saw the dog in the dog picture. Then, 2 days later, they aired a new program on their show. During the 30-minute show, they broadcast the dog picture and its solution. The audience was estimated to be 200,000 people. After the broadcast, it was a safe bet that the number of people who knew the solution to the dog picture was at least that many.
after another 2 days passed, they gathered more research subjects from areas outside the reach of British TV and radio. This time, they only found a sample of roughly 850 people. Naturally, none of them had participated in the first test. They were, however, given the same test and the same 2 pictures. The results were startling. 10% of the people saw the lady in the lady picture. The previous test sat at a 9.2% success rate. Not much of a change statistically. The dog picture, however, produced a very different result. The percentage of people able to successfully find the dog, it went from 3.9% to 6.8%, a very significant increase. So do you understand? Do you realize the significance of this experiment? Ez nagyon örülök, hogy ennyire érdekel a pszichológia, de... Mi lenne, ha akkor elbeszélgetnél róla erről? Valahol egy csodét pincében. Ez egy marha nagy hajó, hát csak van pince valahol. There was no way the second group could have seen the picture. They lived far away from Britain and couldn't have seen it. But even so, it was only the success rate for the dog picture that went up. Csodálatos. Why? How did that happen? What does it mean? Mi lenne, hogyha nem a képről, meg a kék függönyről és a költő versében a kék függöny okozta dramatikus érzésről beszélnénk, hanem megpróbálnánk kijutni. Egyébként érdekes, amit mond, csak szerintem nagyon húzza az időt, és nem vagyunk effektívek. Oh, wait, does this have something to do with that field? Or whatever it was that you were talking about earlier? A field not visible to the eye. So, if more people know the answer, then that information will pass through the field. Huh. Mi lenne, hogyha nem adnátok ki teknős hangot? Psych! I was just kidding. You really shouldn't take me seriously. Oh, come on. Well, I mean, the things I just told you about are true. They really did happen. But the results of that experiment really aren't anything to go by. They could have easily falsified them. In the end, I'm sure they were just in it for the ratings. They are a TV station after all. Right! Man, I gotta admit, you had me there for a minute. I, really thought you were serious. Of course not. Like I told you before, I'm sure it's all just pseudoscience. Na akkor haladjunk messze, kezd róla leesni ez a melltartó. Oh, okay, right. All right, enough nonsense. We've got the key. Let's get out of here. Ennyi? Word. A field not visible to the naked eye. Morphogenetic field. Na, hát ez egy nagyon csodálatos leírása volt egy pszichológiai kísérletnek. Nagyon örülök neki. De aztán jobb lesz, hogyha kijutunk végre innen. I go get June. You guys head to the door. Roger, új, szó lesz. Itt unlocked? Várjátok, most működik a flowchart. Nagyon jó. Szóval... az történt, hogy ez volt az legelső ending, amit szereztem. Elvesztettük Snake-et korábban. Most újra kezdtem ezen az ágazaton a játékot. Hát megpróbálom kicsit más mederbe terelni, hát ha valami pozitívabb endinget fogok ki. Meglátjuk. Nekem csak az lenne a cél, hogy ne daraboljanak fel baltával, nem érkezzenek meg, tehát túlélje a fő karakter, meg még potenciálisan valaki, vagy nem tudom. Először játszok a játékkal, szóval nekem még így homályak a dolgok. Na, de elmúzom tovább az időt. Ne hívj Jumpy-nak, léci. Inkább kiugrom a hajóról valahogy.
ha ki tudnék. Csak hát az összes, szó szerint az összes ablak le van zárva. Ah, another hallway. Come on, open! It's not going to open because you rattled it, you know. Damn it! Look over here! Hát nézel ki. Elevators. And the buttons... of course they don't work. The power must be out here too, just like by the staircase. Nagyon jó. That leaves this door. Well, looks like we don't have any choice. Yeah. Sure does. Well then, let's open it. All right, here I go. Na, konyha. So it's a kitchen. Na, hát Okaminak a kedvenc helye a konyha. Mondjuk ez picit elhagyatott, de tányérok már vannak, meg szalvéták is. What were you expecting? Isn't it obvious? The exit. I was hoping this would be the way out of here. Wow. Nem is tudom, hogy ki az idealisztikusabb. You really think it'd be that easy? Még egy csámpizás, és ne lúgyjál olyan nyugodtan. Jé, működik a fordító. Lol. Érjen. Ha nem működne, az se baj, tehát így továbbra is nyugodtan angolul, ahogy jól esik. A japánnal se volt baj amúgy, csak azt nem értem. Szóval nekem a legmagasabb fok, ameddig értem a japánt, az sorry, not sorry, az így az animékig terjed. És azt tudom, hogy nem a valódi japán nyelvet tükrözi. De ja. Fú, hát egyébként, hogyha még egyszer Jumpy-nak hív minket a June, akkor én fogok kijumpolni az ablakon. Nagyon jó hunglissal megmagyarázva, hogy mire gondoltam ténylegesen. Nem baj, hogyha le van zárva, angyal vagyok, megoldom. Fú, az nagyon idegesítesz, nagyon cuki vagy, de ha csendben maradsz, akkor már jók vagyunk. Yeah, I know. Still. Te is maradj csendben, és akkor szintén jók vagyunk. If we can just get through this door, we should come out on the other side of that grate we saw earlier. No good. Na hát akkor... Anyway, let's take a look. Hey! What's that? Térkép, hát mi lenne? Úristen, what's that? Very big. Hú, nem is tudom. A legújabb videójáték, ami csak létezik a piacon. Fú. Huh? Oh yeah, I guess I forgot to tell you. Ja, tényleg ők még nem látták a térképet, de most már látják. I found this a little while ago. It's a map of the B deck. Let me see that. Na. Jó ét. Bocsi. Mondtad vissza. I knew it. See? Look. Yes, hold your horses. What did you figure out? This is handy. See? We came in here. Now if we go out there, then we'll be on the other side of the grate. How about that? She's right. We can get out through there. There we go. Here, you can have it back. Kösz. Thanks. There's a card reader on the right side of the door. And that means the key card is somewhere in here, right? That seems the most likely. All right, we know what we need to do then. Szándékon meg lehet egy térképet. Technology. Hát egyébként tényleg. Fú, annyira kétbites. Let's get moving. First off, I say we split up and look for clues. Okay.
Those 9 plates look pretty expensive. They are plates for appetizers. Remember, appetizers usually come on square plates. Well, excuse me, princess. Voucher, it says appetizer 9, meat dish 10, soup A, seafood dish F. This looks like a serving table. I would imagine food is put here after it's prepared, so that the waiters and waitresses can take it out to the customers. But something doesn't seem right here. Why are there so many plates? Why are there so many plates? Hát gondolom, mert ez egy hajó, egy nagy hajó, és aki eredetileg használta, annak kellett az a nagy mennyiségű tányér. Voltak utasok, nem is tudom. 10 of them. Hát úgy látom, te megbuktál matekból, ez nekem többnek tűnik itt a háttérben, mint 10, de mindegy. If you flip these over, they look like hats. Oké. Nagyon örülök ennek, de miért? The middle is super deep for a plate. They are soup plates. They are made that way so that the soup doesn't spill. Technology. If you ever get out of here, you should treat yourself to a nice dinner out. Én annyit teszek meg, hogy itt a háttérbe veszek egy gyógyszert, mert eléggé kapar a torkom, és nem akarom folyton némítani magam, hogy beleköhögjek itt a mikrofonba, értitek? Ezen, ahogy felpillés leszek, addig gyönyörködjetek el Lotusba, mert nem sokára remélem, hogy egy zsákban összegyűrve fogjuk kikukázni innen a konyhában. Vagy hát innen. Na, megoldottam máshogy a köhögés kérdését. Úgyhogy... What makes you think a poor college student has the money to do something like that? Well... Hogyha valami. This pot looks like it's made out of silver. I bet drinking tea from this pot would be really... yummy. Spending a day off with June drinking tea. Could such a day ever happen for me? Reméljük nem. Jaj, inkább kiugrok az ablakon. Hol az ablak? We don't really need hot water, so we should be moving on. Ezt én is így gondoltam. Ki hitte volna? Ezt én is így gondoltam. Actually. Oh. Apika. There's so much stuff in here. A whole lot of cans. This is probably a pantry. There are cans lining every shelf in here. Wooden box on the second row though. Oh, apika. A rusty knife? I don't think we'll be able to use it while it's like this. Apika. Kés? Jaj. It's futile. Futile? You know, a waste, useless, pointless. Oh.
Any particular reason you wanted to bring that up? Oh, no reason really. I was just thinking about futility. Huh? Why were you thinking about futility? Well, it has something to do with the Titanic. The Titanic? Yep. Have you ever heard the story that the sinking of the Titanic was predicted? Ja, igen, ne kezd el megint. Oh, yeah. I know what you're talking about. Na, üdvid bunyip. Hát igen. There was a novel that had a bunch of stuff in it that described the sinking of the Titanic before it actually sank. Yeah, that's the one. The title of the novel is Futility. Nagyon jó. It was written 14 years before the Titanic sank. Jó, hát olyantól, aki hisz átkokba, szóval, hogy higgyél, én is valamilyen szinten, de ne kezd előről, én csak azt kérem. But I know. I mean, I didn't know the name of the book, but... The story was the same, right? It was just like what happened on the Titanic? yeah, Well, I heard it was all a hoax. Lol. a hoax? I heard that the stuff that matched up to the Titanic so well was actually added after it sank. Apparently, the only thing that was the same originally was that a boat ran into an iceberg and sank. But the novel was published in 1898, 14 years before the accident. Interwebs. Hát úgy tűnik, igen. Az olyan 9. perces visszaszámolásra itt vagyok, köszönöm is annó, csak azóta lörk. Igen, tudom. Csak gondoltam, hogy szóban is köszöntelek. De köszöntem is amúgy. Szóval no worries. Like I said, that was the first print of the book. 14 years later, the author heard about what happened to the Titanic. He figured that was his chance, you know? He just went back and changed some stuff in his novel so that it matched the Titanic exactly. Aha. Really? Igen. Egy naív kislány vagy. Really? There's no such thing as premonitions or any of that stuff. But... Jó, nem érdekel, nem lehet, hogy letakarok az laponyvával, és akkor csendben maradsz. That wasn't the only book that predicted the Titanic sinking. Jó van, itt hagyunk a sajtok között. Adunk neked valami építőkockát, vagy tudod mit, tornyoz fel azt az összes canned foodot, aztán legyél el vele. Mondjuk addig, amíg még nem jutunk. It wasn't? Yep. There were two other similar stories written by a man named William Thomas Stead. Both of them before the accident. One in 1886 and one in 1892. Stead wrote two stories that had striking similarities to the Titanic disaster. In one, two ships collided. Many of the passengers died because there weren't enough lifeboats. In the other, a ship collided with an iceberg and sank. I don't know. I mean, I'll give you that it seems a little weird, but I'm pretty sure it wasn't too uncommon for ships to hit icebergs back in the day, or even other ships. Right, I knew you'd say that. But what if Stead had some sort of special powers? Special power. Lehet, hogy volt neki, de az most nem ide To tartozik. be more specific, what if he had the ability to do automatic writing? Szerintem csak neked automatikus fordító kéne, vagy olyan automatikus program, amivel automatikusan elmész majd orvoshoz azután. What? Automatic writing? Wait, are you? Amúgy tudtam, már van a hajón orvosi szoba. Igaz, hogy jó formában használtam kívül, mert mi vagyunk az egyetlen utasok, de meg még rajtunk kívül jelenleg 7 ember, de téged kéne oda levinni és lekötözni. Are you talking about when someone's possessed by a spirit and then they write a bunch of stuff without knowing what they're writing? Yes. What do you mean, yes? That stuff's a load of bull. Mondd ki, hogy bullshit. But Jumpy, you said you believe in curses. Hát inkább meggondoltam magam. Come on, that's totally different. Okay, let's say, hypothetically, that automatic writing isn't a total load. These guys still couldn't have predicted the sinking of the Titanic. Amúgy azt tetszik, hogy emlékszik a döntésünkre. Kérdezte amúgy tényleg korábban, hogy hiszek-e az átkokban, és az ilyen feleletválasztós volt.
Vagy nem ilyen eldöntendő, és mondtam amúgy, hogy igen. Szóval most a játék az tényleg abból időszett, amit én választottam opciók közül. És hogy mi is történt. Mi átléptünk a 4. ajtón, Szántával, a Lotusszal, és jó magam. Ja, hát meg June, csak hát őt valahogy mindig elfelejtem, mert nagyon idegesít, mondjuk Lotuszt is, de mindegy. Kinyomoztuk magunkat ott 2 ugyanolyan szoba, meg fürdőszoba között. Végre eljutottunk ide a konyhába. June-nal azt a kört játsszuk, hogy a szobáknál is, meg itt is átkokról, meg szupererőről beszélget, aminek nagyon örülök, csak valahogy jobban örülnék, hogyha ez egy Starbucks kávézóba történne, és nem egy hajó közepén, ahol tényleg az életünkért küzdünk az idő ellen. When this Stead dude wrote his thing, nobody had died on the Titanic Mondjuk yet. ráérnek, hogyha úgy nézzük. So if automatic writing is about being possessed by dead people, who the hell possessed him so he could write that stuff? That's not it. What's not it? Stead wasn't possessed by a spirit. He was doing the possessing. Oh. What are you smoking? Na, én is ugyanezt kérdezem. William Thomas Stead was a passenger on the Titanic. He just wrote down what he saw with his own eyes 20 years before it happened. De ő megjósolta, hogy a hajón lesz, I see. Well, well, why don't we talk about this some other time, okay? Huh? But Come on, let's get back to it. No. We are really in trouble. I know I'm just repeating myself, but this is really a futility moment. That blade is so rusty. Yeah, I know. We can cut a down thing with a knife like this. If we're going to cut anything, we probably have to sharpen the knife. Okay. Bread cans lining every shelf in here. Wooden box. Okay. Cheese. Hey, there's something behind the cheese. You're right. Why don't we move some of the cheese? Alright guys, time to move it. June and I need to look behind you. Poppy girl. There's a little green bottle back there. Bottle of oil and fuzzy fog. Look, cooking oil. You could probably use this to make something slippery. Én azt mondanám a June-ra, meg a Lotusra, hogy look, you could probably use this to fucking fire up yourself so I don't have to deal with you anymore. Oh. This is Gouda cheese, most famous Dutch cheese. If you don't cut open the casing, it usually won't go bad. So you can store it in a room temperature for quite a while. So we can eat this? Most likely. I'm not hungry at all. I guess it's hard to get hungry in a situation like this. Aztán a többi az már nem mozdítható. Jó. There's milk in here. Milk in an iron barrel. Judging by the rust, it's probably really old. Maybe we shouldn't open it up. I don't think it would be a pretty sight. Okay. It's a lot of notes. They got a bunch of stuff written on them, but it doesn't look like a code or anything like that. Okay. Hát akkor mit nézzük meg? Nézzük meg ezt. A countertop. We've got a rolling pin and a colander. Nothing useful in other words. That's the exit
There's a big old iron plate over the door. I don't think we can open it. Jó. It's a tank with a pipe coming out of it. Nothing really that special about it. We got here is a pot and frying pan. Oh, and a pressure cooker. Well, I guess we could use some of those as a weapon. What kind of an idiot are you? Hát, mondjuk azt, hogy okosabb vagyok tőled. You're gonna run around holding that thing while you're looking for the dead. Hey man, it was just a joke. Why so serious? Hát ezt én is kérdezhetném. It looks like you can enter numbers in this thing. Is it an oven timer? It's probably for entering a passcode. After all, the oven door is locked. My guess is that it will open if you put in the correct code. Okay. There are some bottles of seasoning in here. Hát jó. There's a pot on top of the stove. If there are some ingredients around here, I could cook something up for us. Lotus, you can actually cook. Who the hell do you think I am? I think you're a witch. Vagy inkább bitch. You'd better believe I know how to boil hot water and put in my instant noodles. Oh my god, I can boil eggs too. Hát gratulálok, akkor nagyon jó szakács vagy. Mikrós tojás, ez nekem is megy. Sőt, az instant tészta is. Sőt, még kávét is tudok csinálni, leginkább instant kávé felhasználásával. The sink, it's still got water in it. There are a couple plates in there, but I don't think they are gonna help us much. Hopika. A whetstone? What are you planning to do with that? Oh shit, don't tell me you're gonna try and smash open the card reader. Are you an idiot? Yes, I am. Thank you for asking. If you do that, then we'll never get out of here. Na jó, hagyjál már. I guess that would be better. This whetstone only gonna be useful if we need to sharpen something. Yes, I know. Maybe I use the whetstone to sharpen a knife. The blade of the knife is getting sharper by the second. I should be able to cut something pretty good with this. Who you're gonna stab with that? Azt, aki kérdezi, én azt mondanám. You could probably cut something soft with that. Oh. A trash can. There's nothing inside of it. Well, better than being full of rotten food, I suppose. Then there's nothing in here. Hey Santa, digging through the trash really suits you. Lol. What the hell did you say? Listen, lady, I did you a favor. I knew you'd just piss and moan, so I did it for you. I don't recall asking you to do anything. Kids these days. Excuse me, Yui. Does it feel colder? Hát igen. Aj, ugyanazt mondja. Jó, véletlen kattintottam rá. Ó, sütő. Alright, it's going. Do you think this was all part of Zero's plan? Probably.
Kinda hard to believe there's a chef on board somewhere. Márpedig Lotus bebizonyította, hogy nagyon jó séf, és még tud tojást is csinálni. Szerintem a mikrós tojásra gondol, csak nem meri amúgy bevallani. Na, nem beszéltem, most csak orrot fújtam a háttérbe, úgyhogy sorry, not sorry. Vissza kéne mennem a sajtokhoz, amúgy. Elkezdem őket felvagdosni, hát ha. Nem az van, hogy esetleg valamelyik sajtba belerejtettek valamit? Most csak próbálkozom, mert elvileg, hogyha egy ilyen logikával közelítem meg a játékot, akkor vagy szólni fog a játék, vagy tippet ad. You're searching with such tendency. I don't think you have to search down there. Just want to be sure. Hát igen. Én biztosra mentem. Bocsi, ez már véletlen volt. Hogy biztos nem kell egy hal a konzerv? Jó, akkor nem. Megpróbáltam. Azt mondja, tojást én is tudok, csak kell hozzá egy csirke, egy serpenyő, csípős, kolbász, tilalhagyma, paprika, zöldhagyma, snidling, tányér és 2 szelet pirítós, meg a pirítóshoz egy keresztfoghagyma. Meg pár csepp olaj, hát már többet tudsz, mint én. Congratulations! Hey Santa, could you open that door please? There's no way I could open that thing. Guess you're getting to that age where your eyes start to go. You'd better watch your mouth, boy. Or someone who won't live long enough to see that door open. We gotta get out of here and fast. Valami puhát át tudok ezzel vágni. 9, 10. A, B, C, D, E, F. 9, 10. 1, 6. Van egy kódunk szerintem. De van ötletem, hogy mit kéne beírni, most nem megírhatom belőle. Akkor nem. De valami puhát el tudnék ezzel vágni. Ezeken a tányérokon nincs valami. This table is for preparing food. There are plates everywhere. Na, mindjárt jövök. Hozok valami forró teát. Ha már konyha. Úgyhogy addig élvezzétek a látványt, és hogyha Okami jönne és elcsorná valamelyiket, akkor üssétek le helyettem is. Addig fél pillanat. Mondjuk azt, hogy egy olyan 3 perc, és jövök vissza.
Na, itt vagyok, bocsika. Az intermezzóért. Csak olyan szinten ki voltam, hogy kellett egy tea. És ez sajnos nem olyan, hogy csak így kiveszem a kis dobozkából, berakom a mikróba, azt jó napot. Hanem ez füves tea, mert hogy nem olyan fűre gondoljatok. Hanem így külön nekem kellett berakni valami kis tojásba vagy izébe, nekem mondjuk sinnes izém van. Ilyen kis táska, amit meg kell tölteni. Közben melegíteni a vizet hozzá, de lényeg, hogy ilyen szakura témájú teám van. Cseresznye aromával, meg sok rózsával. Hát kíváncsi leszek rá. Majd nem azért fogom inni elsősorban, hogy milyen ízű. De jó illatnak. Jó illata van. Mondjuk. Na. Did you see that action movie that came out last week? I heard it was critically panned. I don't know, it's pretty enjoyable with a little pot. Na. Ezen kitok menni. This is the door we came in though. It's not locked, so we could go back out, but what's the point, right? All that's out there is an iron gate and a dead end hallway. Yep. Might as well be locked for all the good going back out there too. Ez a grill felett. Ready to grill. The drawer seems to be stuck. It won't open. Nincs hús a közelbe? Szerintem itt van, de ahhoz kéne a kód. A rolling pin and colander, nothing useful. Wow, what a nice dish rack. I love to have that in my kitchen. Why don't you take it back with you? Majd úszik a hajó mellett vele, vagy mire gondolt a költő? Are you offering to carry it for me? Why don't you ask 7? You're kidding. You don't honestly think I'd let a beast like that into my home, do you? Hát előtte jussunk haza, én azt javaslom. Maybe, jó, ez már volt. A potokat nem tudom átnézni. A frying pan and 2 kinds of pots. És ennyi, kifújt. Serving table, there's a voucher sitting on it along with 4 different type of plates. Appetizer, there are 9 of them in total. A deep soup bowl, there's 10 of them in a stack here. I think these are 10 of these plates. I'm assuming they are for seafood. How the hell you can tell that? They look like any other plate from the 99-cent store. If you ever take a lady out to dinner, you're going to embarrass yourself. Remélem, hogy itt majd főznünk kell. I feel sorry for June. Lol. Why the hell are you bringing up June? The lady doth protest too much. Methinks. You are not terribly subtle.
It's a partition that splits the room. On the right side of the wall. It's one of those swinging doors. You see them a lot in between kitchens and dining areas in restaurants. Without this door, you need to run all the way around the partition to get to the other side. Jé, hello! Szia, Miku! Üdv a raidereknek! Pontosabban mindenkinek, aki a raid-el jött. Én Grace vagyok, a Csillagok királynője. Úgyhogy Hupika. Ez egy nagyon szép és kellemes meglepetés. És ez az első alkalom, hogy az én streamemre jössz, úgyhogy yay! Welcome! Mi most épp a 9 Hours, 9 Persons és 9 Doors nevű játékkal játszunk. Ez tudtam, van egy trilógia, ez az első része. Most épp egy nyomozás kellős közepén vagyunk, meg egy ilyen escape roomba, ahol ki kéne jutnunk. Emiatt jelenleg nincs a szinkron, de egyébként full szinkronos a játék. Angol szinkronnal visszük. Aztán ez most talán a 6. streamem, úgyhogy még eléggé fenekemen van a tojáshéj. De remélem, hogy esetleg élvezhető tartalmat tudok nyújtani. Annak, aki esetleg megy, annak jó ét. Örülök, hogy bekukkantott. Legalább addig a fél pillanatig, amíg a raid tartott, aztán... Hé, még azért itt leszek egy darabig. Szórakoztatni a népet. Mióta streameltél, Miku? Vagy csak ilyen just chatting volt? Esetleg? That would be a pain in the ass. Ah. But I guess it's not really important, but still. Nem tudok itt kimenni amúgy. Ja, hát ez volt a kajaraktár, itt semmi nincs, ami lényeges lenne, tehát nincs hús, valahogy. Sajt meg ilyesmi az van, de ugye semmi hasznos. Pedig azt hittem, hogy főzni fogunk valami jót. God of War. Oh. Na, az jó hangzik. Meg úgy tudom, az hosszú, úgyhogy most hiszed először, vagy csak újra játszod? Oda ki tudok menni? Nem. Ez egy boiler. Who knows? The pipe goes into the ceiling. Maybe, just maybe. Vissza tudom itt nézni a beszélgetést? Na, úgy tűnik, hogy nem. Who the hell are you supposed to get into a pipe that size? Hát? Na jó van. Örülök, hogy itt boilerekről van szó. Meg hogy van egy kódnak kinéző kódom, de azt ugye nem engedi beírni a játék, mert úgy van vele, hogy még találgatnom kéne. Technikailag a 4. része. Technikailag? Ez az első. És milyen akkor az élmény? Gondolom nagyon elsöprő. Vagy ja, látom. Technikailag a 4. rész, látom, minek írtad. Sorry. Jó van. Este van már. Nézd el nekem, öreg is vagyok, hát olyan idős vagyok, mint az univerzum. Ugyanez az eset, mint a Rezivel, hogy jó entry, de elveszi a teljes beleélést, hanem a legelsőt játszod. Ja, legelsőtől. Látom, én is valamit látjátok.
Az első God of War game epizód volt. Elvileg a 4. Én már így is belejön. Ja, aha. Gyűha! Micsoda komplexitások. Szomorú vagyok, hogy nem írhatom be már most a kódot, hát találgatnék pedig nagyon szívesen. Most egyelőre úgy néz ki, hogy van olajom, de az olajat nem tudom a fiókba bele... Várjál? Ki tudom feszíteni a késsel? Nem. Szomorú, mert amúgy raknék bele olajat. Vagy a tetejére hadd robbantsam fel az egész hajót. De ezek szerint... Azt mondja, hogy Kratos teljes karakterét a régebbi epizódokban tudod igazán megérteni, megismerni, és meg tudod érteni, miért olyan, amilyen a 4-ben. Hozzáteszem, ezeket nem tekintem rebootnak, és szerintem nem is azok, hanem folytatás. Fűszereket sem tudom ellopni, tehát hogy... Már itt én fergek a konyhába egy ideje, de nincs egy kuka, mert hogy van kuka, de nincs benne semmi, nincs hús. Hát hogy főzök így bárkinek bármit? Tehát, hogy nem tudok oda a szekrényekhez, mert nem tudom az ajtókat felfeszíteni. Tálat sem tudom használni. Legalább a lámpák szépek. Tehát érdekes, van serving plate, van 2 vagy 4 féle edény. Keresgélek még. Hát ha van valami rejtett oldal, vagy dolog, amit elő tudnék bányászni. Még kukában nyakig turkálni, az úgy nem túl kellemes. A Silent Hill már olyan, hogy igazából tök mindegy, melyik részét kezded. Bár a harmadik megértéséhez kell az első rész. Rész? Hát majd akkor sózott sodrófából lesz leves. Van az úgy, hogy az ember már azt is megenné. Hát egyébként tényleg. Amúgy tényleg a sodrófát lesz, le tudom szedni? Amúgy nem, pedig le akartam. Hey! Nem tudom megnézni a csapot még egyszer? Elmosni a kés vagy ilyesmi? Hát legalább mosogatok. Vagy fel is gyújthatnám magam, ha már szeráf vagyok, ami égés jelent. Vagy hát legalábbis égő kígyót. De hát, ebben. Belegondolsz, a másodiknak semmi köze az elsőhöz, harmadikhoz meg a negyediknek sem. Az anyja itt Okami, a drága majmunk. Most mindent is próbálok mindennel. Mindent is olvasok, meg próbálkozok. Azon gondolkodom, hogy nincs itt valami rejtett rész. Nem tudom, valamelyik sajtot felhasználni. Nem. Várjál, semmi gyanús nincs itt. Ott? Nem, nincs, ez csak fény. Amúgy ez a fura, hogy ugye ilyen halkonzervek vannak, de nem hiszem el, hogy sehol nincs egy hús, amit el tudnánk venni. Még ha ide
jövök a dobozhoz, akkor se tudom ezeket elvenni. Vagy bántani. Ezt meg ugye már kinyitottuk, ebbe igazából semmi nincs. A sodró az nem egy étel? Hát a sodró az nem. Szerintem az inkább a sodrófa. A sodrófa az olyan, hogy megütöd vele a vízipockot, hogyha nem tud viselkedni, de megmutatom, mire gondolok, jó? Szóval amit írsz, a sodró, az inkább ennek a sodrófának a rövidítése az én szememben. És igen, sodó az, amire te gondolsz, és az tényleg egy étel, méghozzá annak is egy része. Vannak ezek a sütik, főleg ilyen csokis piskóta vanília sodóval, vagy a sima piskóta csoki sodóval. Nem hagylak! És fú, most egy ilyen PTSD-t éltem át ezzel a sodó dologgal. Mert amit én ettem, az ilyen nagyon gagyi menzás volt még a suliban, általánosban. És olyan íze volt, mintha konyhaszivacsot ennék felvizezett pudinggal. Úgyhogy majd egyszer szeretnék megtanulni sütni. Megcsinálni normális csoki sodót. Na, de igen. Hát, őszinte leszek. Elakadtam. Ciki nem ciki. Szeretnék haladni, és ezt még mindenképp megcsinálni. Úgyhogy ennek is picit utána járok. De csak szimplán azért, mert valamit biztos, hogy benézek. De már az összes IQ-mat felhasználtam. Aranygalúska, bourbon vaníliából, tojással, felfőzött sodóval enném. Én is enném. Definitely. Amúgy elvileg egy 7 perces pazűről van szó, de hát ugye én és a konyha. Na jó van, vízipocok. Most utána nézek itt háttérbe a dolgoknak, mert nagyon-nagyon szeretnék haladni és kijutni. Engedjetek ki! Engedjétek ki az angyalt! Oké, értem. Most is tanultam új dolgot. Jéj! Ennek nagyon örülök. Aha. Valamelyik... Aha, látom. Látom a lehetséges útirányokat. Úgyhogy ez adott egy ötletet, by the way. Úgyhogy ezt megpróbálom, és utána megantól haladok tovább. It's a bolt, and it's really rusty. Nem potok, csomper. Jó van, viszi potok. And it's really rusty. Will this even open? We won't know till we try. Let's give it a shot. Let's see if you're gonna come out. No dice. Rusted bolt. The door won't open until we can do something about this bolt. Oh, azt nem azzal jött. This bolt is rusted. Please don't launch. Maybe if I put some oil on it. Just a little bit of oil. Come on.
Na, kinyitottam. You did it. You're so smart. Hát a Google az okosabb, de ezt engedjük el. Tovább jutottunk. Yay! Oh, hűtő. It's cold in here. Jó, oké, megvan a hűtőszoba. What is this place? Are you blind? It's a freezer. Oh, no way. That's way too cold for me. I'll freeze solid in seconds. Annak örülnék a legjobban. Sorry, but I'm afraid I'll have to pass on this one. I'm going to leave the rest to you. Oh, reméltem is. Oh, whoa. It's really cold in here. Hey, you don't need to be in here. You had a fever just a little bit ago. You should stay outside. We got this. No, I'm fine. My fever's gone now. But Huh? Íj. Na, beragadtunk. no! Why did it suddenly close? Ah! The knob's frozen. But why? It looks like the pipe next to it broke, and Fasza. Hey, Lotus! You're out there, right? Open the door! Baszki. What do you want? What's going on? The door won't open! Try opening it from that side, please! Oh, fine. Lol. If you say so. Hold on. It's no use. It won't budge. Nagyon jó. Hát akkor fagyott hús lesz belőlünk. Hát nem fogunk így főzni a majomnak. You've got more people in there. You figure it out. Lol. Kösz. Oh. God damn it. anyway, let's find a way out. If we don't get moving, we're gonna be permanent residents. Two heads are better than none. I'm sure we'll figure something out. Yeah, you're right. Ne, ezért nem jó az izompóló. Let's just take a good look around this room, okay? Right. Frozen chicken. It's really hard. Nem mondod. It's frozen stiff. Thank you, Captain Obvious. Hey June, can you say that again? Say it again. It's really hard. Lol. Thanks. Your face is bright red. Jó, vannak bajok. If it's that hard, you can probably use it as a hammer. Yeah, good point. Maybe we can use it to break something. Dry ice. Can you make that stuff cause an explosion? Can't you make that stuff cause an explosion if you seal it in something that's airtight? Explode? Yeah. Didn't you do that in school? You should never underestimate the power of expanding gas. You are right. Dry ice. You might be able to cause an explosion if you put it in something airtight and make it melt. Dry ice is just frozen carbon dioxide, right? Yeah, it is. I wonder how warm it has to get for it to turn back into gas again. Eléggé. Hell if I know. How is that gonna help us anyway? Oh, well, I figured we might be able to use it to get out of here. Carbon dioxide sublimation point is negative 109 degrees. Any warmer than that, and it'll turn into gas. Any lower, and it becomes a solid. Oh, how do you know that? Despite my looks, I'm the the queen of random knowledge. Na, random knowledge az jöhet. Az appreciated. Looks bad to mess up when you're showing off. Oh, you're so cold your mouth's going numb? Yeah, that's right. Oof. You're just doing that on purpose, aren't you? Come on, guys.
Don't you think that's kind of weird? I wonder why it doesn't turn into a liquid first. It is kind. But it can turn into a liquid. Carbon dioxide turns to liquid if you put it under high enough pressure. But at 1 atmosphere, normal air pressure. It won't turn into a liquid, right? That's right. Instead of melting, it'll do what's called sublimating and change immediately from a solid state to a gaseous one. See, that is weird. Water's a liquid between 32 degrees and 212 degrees. So why isn't that the case for carbon dioxide? There's a kind of ice that doesn't turn into liquid when it goes above 32 degrees. Huh? I heard about it. Its melting point is 96 degrees. Ice with a melting point of 96 degrees? You mean there's water that freezes at 96 degrees? Yeah, well, you could also look at it as ice that won't melt until it's 96 degrees. Lol. So what's this ice with a melting point of 96 degrees called? I heard it's called Ice 9. Jaj. Ice 9? Originally, Ice 9 was a made-up substance invented by a science fiction author. Nagyon jó. But recently, scientists have discovered that such a substance actually exists. Ezt jó tudni. Wait, hold up. So is this thing called Ice 9, or is it water? Like I said, if the ice is over 96 degrees, it'll be liquid. If it's under that, it'll solidify. So you could think of it as a polymorph of H2O. Here, think of it like diamonds and graphite. They're both made of carbon, right? But depending on the structure of the crystallization, the hardness and structure are completely different. So you're saying normal water and this Ice 9 are like that? Yup. Have you heard the story about the crystallization of glycerin? For 150 years after the discovery of glycerin, people cooled it, warmed it. They did all sorts of things to it. But whatever they did, it never crystallized. However, one day in 1920, some glycerin on its way to England by ship was discovered to have crystallized during the trip. Scientists around the world wanted to research this new crystallized form of glycerin and asked for seeds. Oh, a seed is a sample of the original crystallized substance. With a seed crystal, further crystallization of glycerin would be easy. Na szóval... Húha, összefoglalni ezt érdekes szitu. De végül is bejutottunk a konyhába. Hallhattam egy újabb teóriát egy emberről, aki elvileg 20 évvel a Titanic tragédiája előtt megjósolta, hogy hogyan megy tönkre a Titanic. Most meg itt vagyunk egy fagyasztó szobának a közepén. Azt vitatva, hogy a karbondioxid az hogyan sublimál, meg a glicerinről, ami kristályosodik. Ez egy ritka érdekes játék, azt kell, hogy mondja. Egyébként viccen kívül tetszik valahol, de bra. Tehát semmi életösztönük nincs, örülök, hogy így megy a story time. Megpróbál valahol edukatív lenni a játék, de bitch please, meg fogunk fagyni. However, something very strange happened. Not only did the glycerin encouraged by seed crystals begin to crystallize, even the samples nearby did, even though they were tightly sealed. Igen, aztán az emberek is bekristályosodtak, és mi is bekristályosodtunk, és valójában beszélő kristályok vagyunk. Az emlékeztet egy animére. And it didn't end there. After that day, it doesn't matter where in the world it is. All glycerin crystallizes naturally when cooled to less than 64 degrees. Before that day, no matter how glycerin was cooled, it refused to crystallize. But once the crystallization had begun, it was almost like, how do I put it? It was almost like all the glycerin in the world was communicating.
Na hát most már nem csak kristályosodik az anyag, hanem beszél is. Szóval szerintem ezt szívta June egész idő alatt. Communicating in some way that we can't sense. And now it's happening everywhere. Aha. És mikor jönnek a gyík emberek a képbe, én arra vagyok kíváncsi. Vagy az Anunnaki, vagy az Illuminati, szóval, hogy ez így nem. Nem dereng senkinek le. Na. Was honestly impressed, was kind of annoyed. Annoyed. What does that have to do with Ice 9? What she's saying is that it's a lot like Ice 9. What happened, I mean. A lot like? Oh, that would be bad. If water everywhere started freezing at 96 degrees, man. It'd be the end of the world. At any rate, we're not gonna have to worry about the end of the world unless we can get out of here pretty damn quick. Alright guys, I think that's enough of that. I didn't think we'd get quite this far off topic. I mean, I know I'm kinda at fault here, but we can't be screwing around anymore. So seriously, I might go by the name Santa right now, but I didn't grow up in Iceland. I freaking hate the cold. So let's get cracking, alright? We gotta find a way out of here. Selfish, isn't he? Ice 9 is interesting and all, but we can discuss it more once we get out of this freezer. Ennyi? Lol. Üldögessem a csirkehúst, a klincses. Hey Junpei, didn't you find some dry ice earlier? Yeah, there's warm water coming out of that pipe. Warm water and dry ice. What do you think would happen if we put that stuff in a sealed container together? This thing is frozen solid. This pork seems like it. What's this thing? It looked like the tag of something. Chunk of pork. Jump. Yeah. Is there a slip of paper in that meat? I think there's something written on there, but I can't read it like this. If we try and pull it out, it will probably rip. You need to defrost that. Don't think we're gonna be doing that in this room. Everything's frozen here. It doesn't look like there's anything else interesting. This is covering something. It's frozen solid. I can't flip it over. Késre nem tudjuk felvágni. Cover, it's frozen. I can't get it off. There's water dripping from this pipe. Looks like when the pipe burst, the water hit the doorknob and froze it in place. Santát hagyjuk a hűtőbe, a név már kötelezi. Ez így van. Amúgy June is itt maradhatna Loprusszal együtt, megoldom én a puzzle-t. This water actually seems almost warm. Zuhanyozzatok le akkor. Ugye vicc, hogy a jég az már be van csomagolva, tehát elég érdekes szituk vannak itt. Too hard I can break it. There's too much mist to see what's going on over at the other end. Nincs itt más dolog, amit fel tudok használni? Nincs. Hát jó. Amúgy nézzük, ami hűtő. Kapsz egy egész hűtőszobát tőlem, úgy döntöttem. Opika! Rejtett ajtó. Figyeled?
Van itt kötelünk is. We could use it to attach something else, I suppose. Water bottle. There isn't anything else that looks useful. Jó, nem is baj. Hát akkor töltsük meg a szöveget vízzel. Nem. Nem tudom, mert a kezemben van az üveg, de akkor nem. Szóval bepakolom a jeget az üvegbe. Azt így nem akarja a játék. Jó, bocsi, akkor a jeget pakolom be az üvegbe. Nem. Oké. Ja, várjál, akkor előtte koncoljam fel és vágjam ki a jeget a tasakból, vagy most szarul csinálom? Vagy előbb rá kéne kötnöm a kötelet a jégre. Pedig ez logikusnak tűnt, hogy rákötöm a szájra, vagy összelem az üvegbe. Ja, hát mondjuk igen. Kombinálok mindent is mindennel. Ja. Értelek. Ezt nem tudom akkor valamivel szétverdesni. De. Alright, the dry ice is all in small pieces now. Megoldottam egy csirkecombbal, érted? Egy emberverő csirkecombbal megoldottam a problémát. Crumbled dry ice. I'm gonna put these pieces of dry ice into the water bottle. Water bottle with dry ice in it. Yay! Rád meg tudom most kötözni, and let's just tie a rope on there. Water bottle bomb. Put water into the bottle with dry ice, and make sure the lid's closed. Now I just have to put this makeshift bomb on the doorknob. Szerintem ez a bomba egy picit hangos lesz, de kirobbanó élményben lesz részünk. Alright, that's set. So, what do we do now? We just need to give it a little, tap. The bottle's already about to pop. If we just throw a rock or something at it, it'll go off all on its own. A small rock. Huh. Alright, this ought to do the trick. Ah, some dry ice, huh? Not a bad idea. Alright, guys, stand back. Actually, we should probably hide somewhere. Where exactly do you expect us to hide, genius? There isn't really anywhere big enough. Yeah, there is. Look, right here. We can hide in there. Come on, get inside, quick. Alright, here I go. 3, 4, 5. You're counting the wrong way. Lol. Oh, oops. That is a really sad excuse for a joke, man. Sorry, dude. Alright, for real this time. You guys ready? Yes, whenever you're ready. Just throw the damn thing. Alright, here I go. 3, 2, 1. Szép volt. Jumpy! Ennél viccesebb volt Kirandia 3-ban a hal meg bomba. Rohadt hal plusz mágikus szezám meg. Olyan hirtelen megnőtt, ha vízzel érintkezett, hogy azzal kellett pár helyen utat robbantani. Mi a fasz? Ez ilyen nagyon lázálomnak tűnik, amit leírtál. Vagy egy olyan dishnek, amit én tudnék szerintem elkészíteni, és ja, nagyon gusztos szerintem is. Lol.
Thomas, on the door! Is it gone? Yeah, it's gone! The blast must have shattered it. Yes! menjünk. All right. Hooray! We're out! Move! Oh, god damn it! Fuck! Na, én csak örülök, hogy megégetted a kezedet, legalább addig is csendben maradsz. Well, you did just grab the grill. What did you think would happen? Hey, where's Lotus? Welcome back. I was starting to get tired of waiting for you guys. Faszkalap. What were you doing? What do you mean, what was I doing? I was waiting. We were gonna die! Oh, yeah? But you didn't. So everything worked out all right, didn't it? What the hell? Just kidding. It might not look like it, but I was really worried. 90-es évek kalandjátékainak kb. 60%-a ráülik a lázálom jelzője. Hát igen, mondasz valamit egyébként. Oh, don't give me that crap! I'm telling the truth. I mean, if you died, then I'd be in trouble too. If you died, then I'd be stuck here, and I'd die too. See? Inkább őt hagyjuk itt a hűtőbe. I did all I could. Nem hiszem. Tetted itt az eszedet. I even looked around to see if there was anything I could use to pry open the door. But I couldn't find anything. So, all I could do was wait. I mean, what else did you want me to do? Call the cops? Fine. But there's one thing I have to ask you. What's that? You didn't close the door, did you? Szerintem direkt zárta be. What? You think I closed the door on you? Szerintem igen. Te vagy az egyetlen exhibitionista, aki ezt meg tudná csinálni. Why would I do something like that? It closed on its own. Aha, taknyan csúszik szerintem. I told you before, if you die, then I die too. Hát igazából... Mi életbe tudunk maradni téged, meg bármikor itt hagyhatunk, szóval annyira nem big deal. Yeah, I guess so. If she really wanted to kill us, all she had to do was bar the door from the outside. Nekem szimplén volt az unhinged kreativitás, mint amit sokszor lehet látni manapság, hogy minden eredetiség nélkül másolgatnak egymástól. Hát amúgy igen. Nekem is tetszik, hogy valami eredeti, és nem egyik soul-like copy jön a másik után. Mert most nagyon ez a soul-like az, ami nagyon elterjedt így játékműfajba, de nem vagyok oda ezekért. Nem szeretem magam szopadni. Én ezért szeretem valahol a visual noveleket is, mert lehet, hogy ugyanaz a kaptafa. Technikailag végigkattintasz egy sztorit, de gyakorlatilag amúgy meg kurvára nem csak végigkattintasz, itt is azért gondolkodni kell meg. Tehát az első döntéseim sorozata miatt meghalt a főkarakter, meghaltam. Kezdhettem újra a sztorit konkrétan. Jaj, köszönöm szépen, Csuzi. Ezzel egyet tudok érteni, Monkey Island 2-ben voltak vicces dolgok, a köpőverseny. Jaj, köpőverseny? Really? Really, bro? Really? But she didn't. Well, she didn't do anything. She's only lazy, or negligent at least, not an attempted murderer. Guild Wars 2-ben kalózokkal kellett szitkozódó versenyen részt venni. Azt szerettem, hogy meg ott az játék kreatív. Pillanat, orrot fújok. Én walkthrough-val tolom a VN-eket, legalábbis a purely szövegeseket. Hát... én azoknak a közelébe sem megyek szerintem. Nem sokkal játszottam, azt bevallom, 1-2-vel. De... hát például...
Katava Shoujo az, amivel játszottam. A Grisaia szériából az elsőt kijátszottam egyszer. Elkezdtem a másodikat, az félbe maradt. Nekóparát is viszem, vagy vittem, most már úgy ezt nem. De amúgy szeretném még később. A nekópara az, ami nekem picit unalmas, hogy amúgy tök érdekes, meg jó a mechanikája, meg nagyon szép az, ahogy a karakterek működnek benne. Mechanikára értve, de... Na hát nekem az összes többi kb. Akinek a rútját bejártam. Elsőnek az a vörös hajú volt, akinek hiányoznak a kezei. Ezt így amcsinak. Akkor... Akinek még bejártam a rútját, és meglepődtem, hogy sikerült a Shizune. Igen, Rin, köszi. Elkezdtem a szőkét is, de valahogy lekanyarodtam róla, és elkúrtam. És ez így szed. Valamennyire eljutottam annál a cofos csajnál is, akinek különleges lábai vannak, szóval neki meg a lábai hiányoznak, úgymond. De így a többi annyira valahogy nem érdekelt, meg szerintem Lilinek a sztoria volt a legunalmasabb. Shizune tök érdekes volt, meg Rinnek is nagyon tetszett az egész személyisége igazából. És Rinnél volt az első, hogy tényleg elértem egy endinget, és a pozitív endinget, szóval olyan nagyon szép volt az egész. Na, bocs. Látom, olvasom, félpill. Köszi, hogy írtál, mert már nézem, csak közben nézem itt a csetet is. Külön telóról nyitom meg szerintem. Na. Az egy MMO-ban kreatív, az tényleg. Na, kösz, hogy szóltál, Kami. Hellóka, szavaszka. Aztán... Légy rossz. Na. Én most Diablo 2-zök, kijött egy folyamot hozzá. Csináltam benne végre egy summoner druidot. Igen, csúszka. D&D Karid adta az ihletet. Most viable benne a moddal. Fél pillanat még. Na, így. Még csinálják modok a Diablo 2-höz? Hát... elfogult a közösség, na. Szóval, hogy valószínű valami életbe tartja. És általában úgy a közösséget élteti, meg életbe tartja a modolás. Meg úgy tűnik, hogy szeretnek amúgy nagyon sokan diablózni még. Én akiket ismerek kb. Azok mind mondják, hogy na, játszottam valamivel így a hétvégén, hú, de jól érzem magam. Na és mivel? Diablóztam. Hál' Istennek. Még azt is mondom, hál' Istennek. A Diablo 2 Resurrected a remake-je. Ez ahhoz mod, de vannak a régihez is. Na. Well, I'm sorry. I'm sorry I doubted you. Oh, yes, well, that's all right. As long as you understand. Hey, no more screwing around, you two. Break time's over. Especially for you, lady. You've just been sitting on that fat ass of yours while we were freezing to death. How rude! I was plenty busy. Yeah. How about you put all that energy into something besides bitching? Let's go! Most kivételesen tetszett, hogy leoltotta a Santa Lotus-t.
És most, hogy tudunk főzni. Főznék. Na várjál csak. Aha. Nem tudom rárakni a húst, mert hogy fel kéne olvasztanom a sütővel a húst. Mit csináljak vele? Itt a hús. Ki akarom szedni belőle a cetlit. This is a frozen piece of pork. Hey, what's that? It looks like there's a piece of paper inside. If you try to pull it out, it might tear. Maybe you can melt it if you put it in something warm. Something warm. Something warm. Didn't someone burn themselves on something earlier? Ó, tényleg a grill. Na. Pillanat. Túl gyors vagyok, tudom. Jaj, elfelejtettem, hogy csináltak egy remake-et. Nem sok embert hallottam beszélni róla. Szende plusz Lotus. Egészséges, jó funkcionáló csapat. Ja nem. Yeah, this is a dysfunctioning family. Lol. Guess I put this meat on the grill. Hey, what are you doing? What are you going to do if the paper burns? I will try. Come on, it will be fine. Elég nagyot ment picsem. És... It will be fine. I mean, if it's not like it's gonna burn right away, right? We just gotta pull it. Well, they can argue all they want. I'm gonna keep an eye on this fork. Looks like it's about time. I'm gonna try taking the paper out. Be careful. I told you. What the hell are you doing? Take the paper out. It's not coming out. It's frozen, stiff. I can't get it out. So are we going to have to cut the meat? Yeah, looks that way. Na hát legalább van kajánk. Szia Nigel! Hello! Mizu! I thought you had something you could cook meat with, don't you? Yep, I have. Now we can cut out the paper. Ez ilyen ikás hús volt. Na. Na jó. Na. Sikerült, mert sikerült már a Márti rendet elérni? Hát nem tudom az melyik. A legelső ending az volt, hogy baltával szétcsapkodtak, és újra viszem azóta a gémet, és azóta ott tartunk, hogy egy konyhába rostokolok. Úgyhogy... lol.
Viszont nagyon jó filozófus lettem, és szakács is. Igen, tudom amúgy, ne aggódj. Csak gondoltam referenciát tegnapra. Én a sztoikus rendre hajtok. Ja. Bocsi. De, lol. Ja, hogy csak 3-at enged beütni. Akkor viszont 910 lesz. Várjál csak. Nem. Akkor nem. Jaj, ez is hexbe van megadva, mi? Bár nem hiszem. Várjál, de, ez is hex lesz. Nem ezt akartam. Jaj, itt nem találtuk azt meg. Fuck. Na erre 11, 12, 13, 14, 15, 16... Lol. Hát akkor... Hadd nézzem azt a jegyzetet. Appetizer 9. Dish 10. Akkor... Azt mondja, hogy a C az 9. Akkor az F... Várj, nem. C9. Tény, azt mondja, hogy... Ja, a C a 9-es, azzal helyettesítem be, akkor az F... D... 10... F11, F12? Ez túl hosszúnak tűnik. Ezeket össze kéne adnom. Ugye? Érdekes szitu. Hát meglátjuk, meglátjuk. Én azt mondanám, hogy a C az ismeretlen, az F is ismeretlen, a 10-es tudjuk. Mert azt mondanám, hogy az A szerintem 10. Akkor azt jelenteni, hogy a C az 11, 12, 12, 10. Ja, csak 3-at tudok beírni, nézd. Jó, akkor nem találtam. Arra tudok még gondolni, hogy mi van, hogyha nem hexbe kell őket váltani.
Csak 3-at tudok beírni egyszerre. Érdekes. És ha így gondolkodom, random. Jó, a random az működött. Yay! Oké. Amikor nem használom az agyamat, valahogy gyorsabban haladom. Jó. Door opened. Good job. Saturn. Keycard. Yay! This plate must be for putting stuff in the oven. Yay! The fuck? Yes, hello. Mit ütöttél be? Kódot? Lol. Szóval a streamer bot az letiltotta azt, amit írtál, de engedélyeztem. Vagy nem a streamer bot, bocs, a Vice bot. Na. Ja, amúgy azt, hogy 43, az volt a kód, bocs, lassan kapcsolok. Na. Hát azt hiszem, ennyi. Igen, ennyi. I think it's unlocked now. You did it? Let's get out of here. Előtte elcsekkoljak valamit. Megcsináljuk szerintem még talán ezt a döntést. Bár, mintha itt is lenne egy döntés. Ja, jó, akkor megcsináljuk szerintem ezt a döntést. Ha azt meg tudjuk még, aztán bye-bye lesz. De azt előtt azért elmentem. Még folytatjuk egy picikét. Csak csináltam azért egy mentést, biztos, amit tud hír. Na. Akkor menjünk. I think we've been here before. The elevators are over there, so that means... We went into the kitchen through that door and came out on this side. That means the map was right. Looks like. Then let's use it to plan our next move. Next move? Yeah, we need to decide where to go from here, don't we? He's right. Let's get started. From the looks of it, there are 4 possible routes. Én erre a főágra szeretnék rálépni. Középsőre. Let's just keep it simple and call them A, B, C, and D. First, A and B. They both seem to connect to a room that looks L-shaped. Yeah, there were 2 doors. But they were both locked. We couldn't open them. Now, Route C. This goes all the way to the main staircase. That means it's door 5, one of the numbered doors. Then do you think we would meet up with the other 4 after this hallway? No, I don't think we will. Why not? Look, there by the stairs. See how the gate is opened? When we went into the kitchen, it was closed. But it's open now. What do you think that means? They opened it. Most likely. And if we take Route C, we're going backwards. Szóval a többiek már nincsenek itt Snake-kel. Nincs itt a bro komplexes kis csaj. Úgyhogy, ja, mindenképpen eljutunk a sztoikus endinghez, úgy érzem, Nigel. That would be pointless. Then that means... Route D, then. D it is. Yup, Route D. Na, mindenki a D-re megy. Then we're set. Well. Everything looks okay here. Let's check the next deck just to be sure. Yeah, just like I thought. D-deck is totally underwater.
just like the bottom of the central staircase. At least the water level hasn't really changed. Small comfort. May as well head back to C-Deck. What else is here? There are 2 elevators over there at the top of the stairs. Just like the floor above. Hold on. These are kind of different. See? There's a card reader on the side. Another strange mark. Hey, look! It's Lotus's symbol. Huh? See? It's the woman symbol with horns on it. Júj. Hubika. Everyone wants the tea. Yeah, lol. I would love the drink. Lol. That seems like... Eee. Oh, ouch, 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 Hubika. ouch! What was that about the mark again? Nothing. This is a Mercury symbol. The horns symbolize the wings on Hermes' staff. Hermes, herpes, whatever. Lol. If we can't get this thing to work, these elevators aren't going anywhere. In other words, we need a key card with the Mercury symbol on it. Probably. I guess we can't get on then. Let's just disregard the elevators for now. How about this hallway on the left? Whoa, there's so many doors. Damn it. If we try and search all these, the sun's gonna go down before we've done half of them. No. I think the sun already set. I have a feeling this ship is the only thing that's going to be going down anytime soon. That's even worse. Well, we can come back to this hallway later. Let's check the hallway on the other side, shall we? Time to head back to the stairs. And now the right hallway. There are doors here too. Well, I guess it's just 4 this time. Let's open them. All right, let's start with this one. Huh, it isn't locked. Oh, What? na, ismerős szoba. Csontbájt agyonverték, ez így van? Nem is picit. Elsütötte a poént, lol. Na, What the hell is this? This place is huge. Oh, there are beds everywhere. na hát akkor jó hét mindenkinek, lol. Ez ilyen óvis, csendes, pihenős ágynak tűnik valahol. Csak ijesztőbb kiadásban. Is this a hospital? Hát, vagy valami olyasmi. It definitely has the smell. Could be. I see medicine cabinets and surgical tools. Hey, look there. The 4 doors at the end. The left door says 3. The second door is blank, but the third has a 7. And the rightmost door is 8. There's no doubt. They're numbered doors. Lol. Why is the second door blank? That seems kind of strange, don't... No point worrying about it Érdekes. right now. Let's see if these will open first. Yes, that sounds like a good plan. Nem hiszem, Oh, it's no use. de ez egy módszer. Well, of course. If it was that easy to open these doors, what would be the point of the notary game? We have to activate the red, or the numbered doors won't... Wait a minute. What's wrong? Look, the display on the red. There's nothing on it. Huh? Don't you remember? The red at the central staircase? If no one was inside, it said vacant. Oh yeah, you're right. But this one, There's nothing on it. right? I wonder if it's broken. Only one way to find out. It's not responding. How about the red on door 7? And door 3? None of them are working. What does it mean? I knew it. They're broken. Zero sure sucks at maintenance. No, that's impossible. You really think Zero, who prepared all of this, would make such a stupid, simple mistake? Maybe, Elég but that érdekes doesn't explain why elképzelés. this thing ain't working. Húha. Na,
Szóval, annak, aki esetleg beleteker meg visszanézi a fotót, összefoglaló. Betudunk a konyhába. Lefagyott a seggünk, okaminak köszönhetően persze. Aztán... Most itt vagyunk egy kórházi szobába. De nincs áram. Nem tudunk tovább jutni. Ez egy elég szomorú dolognak tűnik. Már mondjuk attól függ. I believe the bottom of the device has been removed. Oh, hello there. Snake! Ace, Clover, Seven! How? How did you end up here? That's my line? Perhaps we should exchange information. There you have it. Our half of the story. Na itt van a Skyrim NPC. Helyreállt a béke az univerzumban. Okay, let me see if I got all this straight. When you guys got here, the bases for the Reds were already gone. And you looked all over this room, but you couldn't find anything. So you figured that there might be something in the hallway with all the doors. So you went and had a look? Yeah. And while you were looking around, you heard voices. Uh-huh. So you followed the voices and came back here. Indeed. And that was how we found you. Szerintem meg a hangok, amiket követtetek, az nem feltétlen egy jó hang volt. Lehet, hogy csak szellemek vannak a hajón. Észre még az életemet is rábíznám. Hát... Elég merész vagy. De mondjuk én is. Lát. Why don't we check those 3 Reds again? Just You're right. Huh. There's a long, thin gap on the bottom. I think it's a slot for something. Probably electronic. Well, this isn't good. If the red is inactive, we can't keep going. Well, what about that hallway over there? Isn't there anywhere else we can go? No, there isn't. There are plenty more hospital rooms, but nothing else. Hospital rooms. That's what's behind all those doors? Yes. There are a number of individual rooms in addition to this large one. There was a door at the end of the hallway, but it was locked. There was an astrological symbol engraved near the keyhole, however. I was able to get a good feel of it. I believe it was the symbol of Jupiter. not again. Those goddamn things are everywhere. I wonder what they all mean. Szerintem horoszkóp megszállott volt Zero. While we're asking what things mean, what's the deal with this room? I mean, I thought this was a cruise ship, but I can't imagine a cruise ship would have a hospital like this. Well, I figure it's probably a hospital ship. Hospital ship, hopika. Chances are it's the Gigantic. Gigantic. The Gigantic? What is this gigantic? The Gigantic. She was a sister ship to the Titanic, built in the early 20th century. Actually, the Titanic had two sister ships, and they looked exactly the same. The Gigantic was said to be one of them. They intended to make her a passenger liner like the Titanic, but World War I began soon after the ship launched. The British Navy took her over and made her a hospital ship. At some point during the war, the Gigantic was damaged by a German mine in the Aegean Sea. She ran aground afterwards, so she didn't end up sunk. Tehát eltalálta egy akna, elmenekült, és ez alapvetően egy kórházi hajó. Azután fejeződött be megépítésre, hogy kirobbant az első világháború. Hát ez egy kb. 100 éves hajó. What happened to her after that? One theory going around is that a man named Lord Gordain bought her. Seemed like he'd been one of the few to survive the Titanic sinking. That trauma turned him into some kind of obsessive collector of all things related to the Titanic. Soon enough, the guy wanted the Titanic itself. Aha, elég érdekes. Which was impossible, of course. It's stuck at the bottom of the Atlantic Ocean. But the Gigantic wasn't. And seeing as she was identical...
So you're saying this Lord Gordain bought this ship? Yeah, at least I think I am. That's impossible. No way we're in some boat that's almost 100 years old. Pipe down, just pay attention. What, that's it? Well, have you got any proof? Proof? Proof that this ship is really the Gigantic. Well, this ship's got stuff that's like the Titanic and a hospital ship. So, I just figured. Oh, for goodness. Don't tell me that's your only reason. No, I've got more. Like? Well, I mean... I don't know. I guess your memory isn't back yet, is it? Yeah, sorry about that. Hey, whoa, wait a minute. Memory isn't back? Yeah. Your point being? Wait, was I the only one that didn't know? Why? Oh, yeah, I guess I didn't tell you, huh? Hupika. I told the rest of them before we ran into you on the stairs. I told them I couldn't remember a damn thing from before I woke up. What? Érdekes. Na. Kicsöngettek. Huh. A bell. It sounds like the clock in the main stairway. 10, 11, 12. Huh, 12. It's midnight. Then we've still got 6 hours left, right? How about in that room with all the beds? Yeah, sounds straightforward enough. I'll shout if I find any of the components we need. Oké. I hope we can find them within the time limit. If we can't, then we'll just have to come up with another plan. Right. Then let's do this. Aha. It's a 1. I better get back to the others. Most nem igazán hozott még ki döntés lehetőség. Hol tartunk a flowchartban? 1 novell, 2 novell, az majd egy döntés. Huh? Mi van? What are they doing over there? What happened, guys? Jumpy, look! Hoppika, visszatért az Vacant. elektronika. Come on, guys. Who was it? I thought we were supposed to yell if we found it. Well, What the hell? What is up with you guys? Well, that's the thing. We don't know. You don't know. When I got back, it was already like this. There was no one else here. That means I was the first one back, but Hát nézzek meg még valamit a mapet. Ez volt a kaszinó. Védekkel, bocsi. Kicsen, itt voltunk mi. Előtte itt voltunk a szobákban, fú, hát mire ezt végignyűlöttük. Védek, centrál, első kabin. Jó, hát a bédeken kívül nem tudjuk más részét ennek a hajónak. the missing parts were already back in the red. What? Let me see. You're right. It's in there. What about the other 2? They're the same. Let me take a look. It's just as you said. All right, I just want to be sure here. Nobody has any idea what the hell happened here, right? Correct. none. Na, nem halt meg a bátyád, de már furán viselkedsz. Te vagy Zero? Huh. Wait a minute. Where's Snake? Nem mondd, hogy megint meghalt. Does that mean that he found them? I've no idea. There's nothing to suggest it, but nothing to suggest he didn't either. Oh, fuck me. Nem mondd, hogy megint meghalt. I don't suppose we'll know until we can ask him in person. Well, whatever he did or didn't do, he's pretty damn late. What the hell is he up to? Maybe he's lost. Yeah, well, that seems likely. Dude can't see. I don't know how he gets around in the first place. No! That's impossible! Szerintem mentek még, mielőtt kitör itt megint a
Arc. Yeah, my brother's blind, but he's got really great hearing. He can get around as well as anyone who can see. Ja jó, ugyanaz lesz, hogy mindig elveszik a csávó itt. So he couldn't get lost. That's impossible. I'm gonna go look for him. Hey, hold on, Clover. Wait! Well, that didn't work. Igen, mindenképp kiállsz utána, és ájmozdulatlanul az segít. Damn it. What should we do now? Well, the red is working now. No! We're not leaving two people behind! We should go look for them! Oh man, this ain't good. Oh, yes, what an excellent idea. We just wasted a bunch of time looking Ugye, for some a piece sav. of electronic junk. Now let's waste some more by looking for a couple of idiots. Tudod, mint te is egy couple of idiots vagy, sőt, te kiteszel 50-et egy személyben. Úgyhogy téged, Lotuszt és June-t itt hagyjuk, és nem lesz semmi baj. Mert, hogyha belegondolok, inkább viszek magammal egy konteós, átokhívő idiótát, mint ezt a rózsaszín kurvát. Then remain here if you feel you must, but there's no time. We've only 5 hours left. Let's split up. All right, I'll take this direction. Then I shall look that way. I'll be over here. See you all later. All right, we should go too. Yes, let's go! But where should we start? Mindjárt mondom. Pillanat. Aha, nem érek el róla információt, na még egyszer vissza a flóra. Középen vagy szélen, középen vagy szélen, ez a kettő kéne. Let's see. Menjünk a szídekre. We should go check out that hallway with all the rooms. Okay, let's go, Intuitívan Jumpy. megyek. Hú, ne hívj Jumpy-nak, please. Oh, it's Ace. Hey, Snake! Where are you? Answer me if you're there! Run to Ace. Let's go. Ah, hello there. Snake is... Well, that's odd. I assume you haven't found him yet? Yeah, doesn't seem like you're having any luck either. I really wonder where he could have gone. Well, wherever he's disappeared to, we must find him as quickly as we can. For Clover's sake. Right. By the way, do you think Clover and Snake are really siblings? Why would you say that? Why? No. Well, it's obvious, isn't it? They don't look alike at all. Yes, you know, now that you mention it, they don't. Still, there are a great many siblings who do not look like one another. Hát meg mi, hogy a fogadott tesók. It certainly isn't Valamelyik. rare. At any rate, we really must find Snake as soon as possible. The clock is ticking. No. We really can't afford to waste... Very well. Let's get back to the search, shall we? You can leave this area to me. All right. Let's go, Jumpy. Fú, ne hívj Jumpy-nak, please. Something about that was... I'll think on it later. Like Ace said, finding Snake is our top priority. All right, where should we go next? First class cabin vagy casino. Kettő kind of együtt van. Menjünk a kabinba. Let's go check out the first class cabin. Okay, I'm coming with you. Most egyedül hagyjuk. Maybe we should leave her alone. Yes, I think you're right. We really need to... So, where do you think we should go next? Baszd meg. Menjünk akkor a kaszinó. Menjünk inkább vissza a lácstekhez. Let's head back to the large hospital room. All right, that's probably the best idea. Hey, wait. That's Ugye nem halt meg Santa? megint. Valköve őt utcingeni film. I doubt we'd learn anything from him anyway.
Jumpy? No, nothing. Menjünk akkor még a Let's go take a look around the casino. Okay. Érdekes. Hey, what do you think you're doing? Isn't it obvious? I'm looking for Snake. I'm just not seeing it. Really? Maybe. I don't think that's the problem. Oh, by the way, I've got a proposal for you two. No. No, that's all right. Let's go, June. Was that okay? You don't think we should have listened to her? Nem. No, I've got a pretty good idea what her proposal would have been. We should be looking for Snake. Huh. Well, where should we go next? Hát csak a kabinba tudunk visszamenni, de... Let's go take a look at the first... Fura. No one's here. Maybe we'll have more luck somewhere else. But where? Vász ki. Menjünk még vissza szobákhoz, tehát csak össze-vissza. Why don't we go... We can take a look at that hallway with all the rooms. Okay, let's get going then. Tudjátok, kire emlékeztet a June? Ezzel a Let's Get Going Dennel. A Skyrimben van egy ilyen follower, hogy Lídiára emlékeztet. Let's get going then, my friend. Lol. Nobody's here. Let's look somewhere else. But where? Menjünk vissza szerintem. Why don't we go back to the big hospital room? Adjuk fel. Okay, let's go then. I don't think anyone is here. Ha, baszki, akkor finish. Mondjam azt, hogy finish. Menjünk a kaszinóhoz még egyszer. Most hát a kabinni elkalunk, még azt lesz valaki. Let's try somewhere. Hey, why don't we... Sure, Na jó, let's akkor go. feladom. Lídia, I don't think anyone is here. aki mindig nagyon szeret berohanni eléd, amikor épp lőnél. Hát vagy ütnél. Aztán megsértődik és neked esik. És aztán kinyír téged. Kedvencem. What next? Finish. Snake hasn't been anywhere we can't keep looking for him. Wherever he is, it's not here. We need to get moving. We don't got a choice. We're not gonna find Snake. There's a problem, though. We've got to figure out who's gonna go through which door. Yes, I have a proposal. Why don't we decide on one person to sacrifice? Téged fogunk akkor feláldozni. Well, perhaps that's a bit of a harsh word, but yes. You've all figured it out by now, haven't you? We can't all make it through those doors. If we split into 2 teams of 4 and 3 people respectively, then 3 people will be left behind. If we split into 2 teams of 5 and 2 people respectively, then 2 people will be left behind. But if we split into 2 groups of 3 and leave 1 person out, then only 1 person will be left behind. She was right. Then you're saying we gotta decide who's gonna stay behind. Yes, we do. Given our circumstances, it's logically and morally the best solution. If the other 6 are to survive, then one... No, that's too cruel. Na jó, hallgass. What's so cruel about it? To just sacrifice someone like that? Then what's your plan? Maybe we should sacrifice 2 people instead of just 1. That's not what I meant. We shouldn't sacrifice anyone. I told you, that's impossible. Wake up. Whoa, whoa. Calm down, you two. Look, what Lotus is trying to say is you should aim to bring the greatest amount of happiness to the greatest amount of people, right? Exactly. That's how democracy works. Nem teljesen szerintem, de oké. And for that reason, I think the only fair way to decide who will be sacrificed is through a vote. Azt mondanám, hogy húzzunk szalmaszálakat, vagy mivel az nincs, húzzunk tűt. Az összes tűt belé nyomjuk, akupunktúrát kapsz, elájulsz, mi meg megyünk tovább. Ez szerintem egy remek kihagyhatatlan ajánlat. What do you think? No, that's terrible. Jó, akkor te sírjál magadnak, és ki vagy szavazva. Mehetünk. I'm not asking you. Shut up. Bocsika. What about you, Santa? Hallatszott. Kicsit meglöktem a mikrofont. Me? Well, I agree. All right, that's 1 vote for, 7. I can't say I agree with you, but we don't exactly have. If we don't do something, we're all gonna die.
Oh, glad to see you get it. If I can get one more vote, then it's decided. What about you, Clover? Hey, your brother. We've searched out. Let's go Jaj. look for him together, okay? If we sacrifice one person, you agree with me, right? Okay. Now, let's start a vote to... That won't be necessary. I will Na, stay. That should solve our problem, az yes? megint itt marad. Na. Nem őt kell, de remélem, hogy feláldozzuk egyszer őt is. Jó lenne. Ace, what are you saying? Még mindig ugyanezon az izén vagyunk. Ész az feláldozza No, magát. you can't do that. That won't solve anything. June, I'm afraid you may have misunderstood me. I said I would stay, but I never said I would sacrifice myself. Huh? I trust you. Each and every one of you. I believe... Whoa, whoa, whoa. There's optimistic, and then there's just nuts. Those doors only go one way. You go in, you don't come out. If we go through them. You won't be able to return, correct? Yeah. True, but that will not be the case once you've escaped from the ship. What? Please, I beg you. Once you've escaped, come back and Ez rescue me. ismerős. Ideally, within the time limit Zero has given us. No, that's ridiculous. There's no way we could get back in time. We've only got 5 hours left. We don't even know where the hell we are. How on earth are we gonna find someone to come and rescue you? Then, perhaps you would prefer to stay instead of me? Or perhaps you would be willing to leave June behind? You see, there's no other choice. Hát én inkább a csajt hagynám hátra. Then I see we've come to our conclusion. Go on. Don't worry yourselves about me. Go, quickly. Good. Let's accept his kind offer, then. Good. I think this is the best for me. Perhaps I'll be able to take a nap. It may be my age, but I get Hello. tired so easily these days. Well, what are you waiting for? We're wasting time. Why don't we hurry it up? You're right. We should get going. 7. Seriously. Honestly, I was getting kind of sick of listening to you guys talk. Lol. You too, Santa? I have to find my brother. Wait, all of you. Let's just calm down and think about this. Nem hiszem, hogy jó ötlet. There has to be a way to get everyone out. There has to be. Right, Jumpy? Say something. Say something, I'm giving up on you. I'm giving up on you. Na most, hogy ezt eldöntöttük, itt maradhatsz észre szerintem. Yeah, let's think. There's gotta be another way. Fine. Forget about it. I'll figure it out on my own. Jó van, sértődj meg a sem, mint a Ace Combine. Ace! Come on, Ace. Please stand up. You can't give up yet. We just have to sit down together and think about this. We'll figure out a way that we can all get out of here. Ace! What happened? Ace, say something. I'm all right. How are you all right? Jaj. Na jó van, csúszi, szia, lol. This. A syringe? Soparil beta. What does this do? Did you use this? Yes. It's just anesthetic. I'll be fine. Anesthetic? I found it earlier. Ha vele maradtam volna, akkor másként cselekszik vajon? While we were Never know. searching the hospital rooms, I thought it might be useful later. I didn't think I'd be using it on myself. Why did you do this? Didn't I tell you? I'd like to take a nap. I really am. Very tired. A mapet meg akarom nézni.
Jó. Ace, Is there something you want to say? I just like to sleep a little. Could you keep it down? no, don't, Ace, don't fall asleep. Ezt mondhatod valakinek, aki már benyomta az altatót. You feel warm, Mi ez az ASMR hang? so comfortable. Hát inkább ne. Ne dőljél rám, hello. I think I'll have a nice dream. Hát erről nem akartam tudni. Nem akarok tudni az álmaidról. Ace! Ace! Let's get him up on a bed. Help. Rip. Well, we really don't have a choice now. We can't let his sacrifice go to waste, right? Na Like hát you akkor even mean that. hozzuk meg a döntést, aztán go. You say something? No, Azt nothing. kap be. Igen. Meg azt, hogy hallgass. Az lesz a nevet. Hogy hallgass, nem az, hogy Lotus. Yeah, but we're not done choosing yet, are we? Huh? What do you mean? Well, we haven't decided who's going in what door. Ah, yes. Yes, that's true. Enough of this screwing around. Let's decide. You first, Lotus. Which door do you want? I want door number 8. It's the same number as my bracelet number. Got it. You're 8. You're next 7. Which one do you want? I'll take 7. I can't get along with it. What? What did you just say? Who, me? I didn't say nothing. Oh, you're gonna get it next time. All right. Who's next? Junpei, which door do you want? 3-ast. I want to go through door number 3. Nope, you can't. Huh? Why? Because it's impossible. If we split ourselves into 3 and 3, then we give up on going through door 3. Why? The bracelet numbers for the 6 of us are 3, 4, 5, 6, 7, 8. There are 2 combinations that can go through door 3 with 3 people. 3, 4, 5, or 6, 7, 8. That's it. Of course, 2 teams can't go through the same door. I see. That means one team would get left behind. That's right. That doesn't happen if we go through door 7 or 8? No, they're fine. We've got 3 options. Option A, have 3, 5, and 8 go through door 7, and 4, 6, 7 go through door 8. Hát csak pont az a bajom, hogy ez a hülye farok. Mindegy, ez a hülye fasz. 3-as ajtó mögött döglik meg. Szóval van egy kis problémám, hogy nem tudok a 3-ason átmenni. Legutóbb amúgy a 7-est választottam, most válaszol a 8-ast, baszki. Option B, 4, 5, and 7 go through 7, and 3, 6, and 8 go through 8. Options 3, 6, and 7 go through 7, and 4, 5, and 8 get 8. Okay. Those are the only 3 options. That's it. At least if we want to get all 6 of us out of here. Wait. But that means 5 and 6 can never be on the same team. Yes. If we want all 6 of us to go through a door, then June and I can't go into the same one. Azt ki. Have you mulled it over enough, or do you need more time? Anyway, that's the deal, so think it over. Think it over. Door 7, azt választottam eredetileg. You've got 2 choices, 7 or 8. You can't choose 3. Fuck off. Amúgy simán mondhatnánk, pedig vagyunk annyian, hogy valaki átmegy a 7-esen és a 3-ason, és meg mi meg megyünk a 3-ason. If you choose 3, you're gonna be leaving 3 people behind to die. Az mondjuk engem nem zavar. So what are you gonna do? 7 or 8? Time to choose. After thinking it over, his conclusion was... Húha! Take the risk and choose 3. Sorry, Santa, but I still want to go through door 3.
What? That's nuts! You've got to be crazy! Köszönöm. Why the hell are you so obsessed with that door? Azért, mert ott döglik meg valaki. I'm just curious about door 3. That's all. That doesn't explain shit! I've got a reason. I'd be happy to explain it to you if you'll just come with me. Lol. Gyere velem. I'm curious about the red. 7, would you mind authenticating for me? What? Why? Please, just do it. Lol. Magammal rengeteg kérdembe. Az engem nem zavar. Rip team. Ennyi. Happy? Yeah, thanks. Thank you. The number 7 has been entered into the red. Next is June. Please touch the red just like 7 did. Jumpy, what are you trying to... Ah, yep. I think I might have found another way. What? Really? Now please. Oh, okay. Hópika. All right, the only people who haven't authenticated now are Santa, Clover, and Lotus. So, what's your point? You don't get it. Think about it. Huh? What's the sum of your number and Clover's? 12. And what's the digital root of that? 3. Which is Santa's number. By the way, Lotus, what's the number that's currently in the red? 7 plus 6 plus 5 equals 18. It would be 9, right? Yes, and what will the digital root be if you add 3 to that? 3. The door's number. There you go. Hey, wait a minute. I'm not up to anything. I'm just waiting. Waiting for what? I'm waiting for the balance to shift. Hópika. Santa, or Lotus and Clover. Once one of you moves, the others won't have a choice. So I'm waiting. You son of a bitch! You tricked us! Hi. I like this. Hópika. All that stuff you were going on about is all bullshit! Válasz. Vagy átmész egy ajtón egyedül és megdög lesz, vagy jössz velem. Rip team. Bullshit. Huh. I don't think so. Didn't I tell you I'd figured out another way to get out of here? This is it. Hópika. Why the hell would you do something like this? Azért már kényszerítettél rá, öregem. Jumpy? Szóval összefoglaló. Ace bedolgozta magát, hogy hátra maradjon. Amúgy csak alszik. Snake eltűnt. Mi pedig épp most csaltunk be egy autentikációba Lotus-t, aki kitalálta azt, hogy hagyjunk valakit hátra, és elkezdett matekozni, hogy ez hány embert jelent. Törbe csaltuk Seven-t, Junt azt rántottuk magunkkal, mert ő a csaj, akiért a főszereplő oda van, és hát persze, hogy a csajt meg kell menteni valahogy, vagy legalábbis magunkkal rántani. Most ezt a gyökérkefe hajót, meg a rózsaszín hajót próbáljuk meg törbecsölni, mert nem, de azt hiszem Lotus az még nem autentikálta, meg egyszer 5 Santát, meg a rózsaszín hajó ribancot törbecsaltuk, és választás elé kényszerítettük. Vagy velünk jönnek, vagy meghalnak. You did this just so you could go through the same door as June. That's it? So, who's it going to be? Santa, or Lotus and Clover? Shit! Let's go, Clover. Huh? No! Fuck! Na, Hópika. No, wait! This is insane! This isn't right! De hogy is nem. Jössz te is. Yeah, well, you may be right. Ha meghalunk, együtt halunk meg, bár én nem fogok meghalni. Én állok a legközelebb Istenhez. Én vagyok az abszolút angyal. But Go. You son of a bitch, Junpei! This isn't fair! Köszönöm szépen. Do you realize what you just did? You leave them out there, and they can't... Shut it! That's enough! We gotta find the dead or none of this is gonna matter! We got less than a minute left. No time for screwing around. Get... Damn it! You and I are not done yet, bastard! Where the hell is it? Over there! It's gotta be behind the door! Ne. damn, it's pitch dark inside.
Can't see a thing. No, wait! I found it! The dead's right over here! Ugh! The floor's slippery! Oh no. Oh fuck. Hey! What the hell are you doing? There's something... Get over there! Quick! Get to the dead! Ó, ott a vér. There... Viszont nincs velünk a Flower. Get to the chopper. Yes. Stopped. It stopped. I don't think I'll ever get used to doing this. Jó, most a jobb oldali ágra léptünk rá. Viszont ahogy elnézem, ennek majd egy endingje lesz. Hát ezt a rútot itt végig csináljuk. Aztán lesz, ami lesz. What the... What the hell is this smell? This is vile. I'm gonna puke. Oh, you're right. This is... Let's get the lights on first. There's a switch over here. Okay, guys, I'm flipping it on. What? Hey. Oh, this is... Looks like an explosion. Jó. Just like the Ninth Man. The detonator in his bracelet set off the bomb in his gut. Oh god. The bone is coming out of his left arm. It's definitely an open fracture. The face is the worst. Yeah, you can't even tell who it is. Hát, But the clothes are... Is that... Snake? Hopika. Oh my god. Szerintem egy rút van, ahol talán nem dőlik meg, de well... Why did this happen? még nem láttam soha az arcát, Jézus, szerintem June-t elvesztettük, és most kattant meg. Bocsánatot kérek mindenkitől, aki nem akart megsüketülni, most már megsüketültetek. Stop! Calm down! Hey! Please! Get me out of here! You have to let me out of here! Why are you doing these horrible things to us? What did we do to deserve this? June... Get me out of here! Please! Please! Just let me out! June! Lol. Calm down. No! Get off of me! Let me go! Let me go! Üj. Please! Calm down! Hopika. Én azt a zenét szeretem, ami ilyenkor játszódik egyébként, de... Az érdekes, hogy ők valamilyen színen közelebb fonódtak egymáshoz. Vagy legalábbis ez az első, hogy azt látom, hogy Junpei így megöleli June-t, de... Well... Elég érdekes, hogy Snake megint megmördelt. We're gonna be fine. It's gonna be alright, June. It's going to be okay, Connie. Kenny? Miért hívod így? Mi a Connie? Mert... Kanaménak hívják talán a csajt? Hú, már elfelejtettem. Kenny? Vagy Connie? Jézusom. Egyre rosszabb. És ha csak kannásbornak hívnánk, vagy valami egyéb cringe néven. Szerintem Kanna lesz, vagy... Kerozin. Még jobb. I'll be here with you, okay? Thank you. Thank you so much, Jumpy. Do you feel better? Yes, but I'd like to stay here. For a little while, at least. Jumpy's body is so warm. Hú, hát én erre nem voltam kíváncsi.
better get to it. Na hát... azt mondanám, hogy ennél a... Na várj, ezt még elolvasom aztán. Egy ismerősöm már egy hónapja együtt volt egy lánnyal, még a középsős időkben. Elfelejtette a nevét és Sutyinak hívta. Lol. Miért hívta Sutyinak? Azért, mert Suttyó, vagy azért, mert Sutyerek? De ja, azt akartam alapvetően mondani, hogy itt hagyjuk abba a streamet, mert el is fáradtam, meg úgy érzem, hogy most így kimaxoltuk. Sutyerek, igen. Jó. Ki gondolta volna? Na hát, elképesztő vagy Csúszi, hogy itt tudtál maradni, és nagyon hálás vagyok érte. Meg amúgy a játékért is, ugyanis tőle kaptam ezt a játékot. Hálás vagyok érte, mert egyébként tényleg invested vagyok így a sztoriba, szóval, hogy amúgy érdekel, meg egész jó kis csavarok vannak benne. Én azért reméltem most tényleg, hogy meg tudom előzni Snake-nek a halálát, tehát megint felrobbant. Csak találgatni tudok, hogy esetleg a középső úton nem hal meg. De hát, ez van. Én azt mondanám, hogy pontos időpontot nem fogok tudni mondani, hogy mikor bukkanok fel legközelebb. De bízom benne, hogy jövő héten azért fogtok látni még. De úgyis az ütemterv az meg fogja majd mondani a jövőt. Hát én őszintén köszönöm. Mindent értek. Szóval köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Jó éjszakát kívánok. Aztán találkozunk legközelebb. Sziasztok! Szép estét! See you next time! Bye bye, Táncsona! Ezt így neked külön kiemel.